napon, amit hosszabb hétvégén, és hát egy olyan vendégünk lesz, aki nem a szomszéd utcából érkezett, hanem egy kicsit messzebbről, tehát Bosznia-Hercegovinából. Sanelt fogadjátok nagy szeretettel. Köszönöm. Köszönöm szépen. Ugye nem véletlen van ő itt, mert egyre többet járunk ugye a Boszniába, meg Erdélybe, meg különböző helyekre, és nem kell. És ami nagyon fontos, hogy örültem, hogy eljön valaki, aki tényleg leghitelesebb, aki oda tartott. Tehát a terület egy képviselője. Szerintem még több is annál, de hát ezt most hagyjuk. És hadd mondja el ő azt, amit szeretne Boszniával kapcsolatban, hogy mindenki tudjon. Sokan sok mindent tudtok, de szerintem Boszniában nem lehet eleget járni, hogy azt mondjuk, hogy már minden kész. Sokkal több a látnivaló, mint amit el tudunk képzelni. Az nem annyi piramis van szerintem, sokkal-sokkal több. És azért örülök, hogy ő eljött és vállalta, mert saját maga mutassa be a saját országát, területét. Igazából ez a terület azért kötődik hozzánk is. Tehát ez nagyon fontos tudnotok, hogy Bosznia-Hercegovina egy olyan terület, amely nagyon jelentősen ott van a magyar történelemben is. Nagyon jelentősen, ha csak megnézitek, ott van nem messze Pocsitej, amit Mátyás király időt építettek, ugye, és ez egy igen-igen kis hangulatos település volt, és ha a várra ránézzünk, akkor egy picit, mint egy mini Visegrádot látnánk. Aki volt ott, többen voltatok, tehát meg tudjátok erősíteni, ugye? Tehát azért tartom ezt nagyon fontosnak, hogy egy olyan országról beszélünk, amelynek a történelme nagyon be van tagolva mellénk, és az ő misztikuma, az ő rejtélye azért nincs kinyitva teljesen. Úgy, ahogy a milyen se. És én azért is vagyok óvatosabb ezek a kérdésekkel, mert ezekre a területeken nagyon sokan vetnek szemet, és utána általában nem jól jár a terület. Viszont egy olyan országról beszélünk, amelynek ha egyszer valaki ellátogat, akkor nem csak az, hogy jól fogja érezni magát, hanem egy különös érzéseket is fog kapni. Energetikailag nagyon-nagyon jelentős. Szerintem nagyon kemény energiájú hely. Nagyon-nagyon kemény energia. Ezt nyugodtan fordíts neki, hogy Bosznia nagyon kemény energia. Tehát nem olyan, ami átlag. Igenis föl tudsz töltődni, de kemény energiákkal is felkezd meg. Viszont a misztikuma, meg a múltja, az ugyanolyan a ködbevész, és ugyanúgy nem beszélhetsz ilyen 1000 évről, meg 6000 évről. Ha csak a piramis területét nézzük, ott a 100 000 évet simán ütjük. 30-40 ezer évet már el is ismernek, de hát ezt azért meg lehet simán duplázni is. De most nem az az érdekes, hogy én mit szeretnék itt mondani, hanem az az érdekes, hogy olyan országot mutasson be Sanel, amelynek ő a lakója, és amely a leghivatottabb ilyen szempontból, hogy ő bemutassa, elvégre azért saját hazáját is bemutatja, és olyan szempontok is fontosak kérve, hogy miért érdemes oda menni. Tehát ott azért nagyon-nagyon sok a rejtély, nagyon sok. Én szerintem sok mindent még ott sem lehet megmagyarázni, azzal főleg nem a hivatalossal, azzal semmiképpen nem lehet Boszniát megmagyarázni. Amivel meg lehet, az az a pici belső érzetet, hogy mit érzel a területről. Na, de remélem, hogy most segítséget kaptok általa is, mert sok képet ismerni fogtok, sokan csináltatok kis képet ott, de más, hozzáteszi azt, amit ő lát ebben a területben, hogy ő érez, és ezt mindenképpen különös súlyal adni, hogy aki a saját területéről beszél, annak van egy szeretet a területhez, és ha valaki, én sokszor mondom nektek, hogy a szülőföldnek a megbecsülése és a hazahívása, hát ő már megfordult egy pár helyen a világban, és a szülőföldjét választotta. Tehát egy nagyon-nagyon jó példa, hogy egy igazi hazafit is ünnepeljétek csak meg. Ő egy nemzeti hős, a délszláv háborúban nagyon sokat tett a területért az ott lévő lakosság, így is óriási veszteségek voltak, jól emlékszem 300 000 ember. Tehát, de őt nagy tisztelet is övezi, és emellett rátalált egy olyan útra, ami a spirituális út, amire ő se gondolt volna, hogy rá fog találni, de miután rátalált és megérintette, és akkor meg is tapasztalt dolgokat,
innentől az életét most már inkább ebbe az irányba tolja, aminek mi nagyon tudunk örülni, mert az azt jelenti, hogy ha minél több csoport ki tud menni, minél több magyar ember rájön arra, hogy lépjék ki a keretein kívül, akkor mindig belül vagy, hisz az egész, ez az európai terület, és itt Bosznia, Szerbia, Erdély, akkor a Kárpátalja, akkor Felvidék, ez olyan egységes egész, hogy egyszerűen akárhova mész, mintha otthon lennél. És ők is akárhova fognak menni ezen a területen, mindig otthon vannak. És én azt mondom, hogy egyszer csak meg kell érteni az emberiség, tehát a vezetők, az emberek már értenék, nem határok kellenek, hanem szeretet. És akkor fölfelé szeretet és hála van abban a pillanatban, azok teljes mértékig fölöslegesek. És megértjük akkor, hogy miért tudunk olyan kicsit olyan megilletődötten állni egy olyan helyen, ahol a történelem ott van, és a kérdésében mennyit akarsz megérteni, jó? Fogadjátok szeretettel. So we can start. Igen, kezdhetjük. So then thank you again that they came here and that I have opportunity to talk. Nagyon szépen köszöni a lehetőséget, hogy eljöhetett ide, hogy meghívtad, és hogy beszélhet a hazájáról. So I try to give them another view to the past of the Bosnian. Próbál egy másik nézőpontot adni Boszniáról nektek. And everything is connected, what we see with the past, through the centuries. Minden kapcsolódik tulajdonképpen a múlthoz, a századokon keresztül. So I recognize that some of them, they was previously in Bosnia-Herzegovina with the groups. Néhányatokat felismert, hogy voltatok már Boszniában. But it's not everything about the pyramids. De Boszniában nem minden a piramisokról szól. So it means you need to connect all these things in one circle. Próbáljátok meg ezeket a helyeket egy körbe összekapcsolni. So we know the Bosnian pyramids, they are older than 12,000 years. Tudjuk, hogy a boszniai piramisok biztos, hogy idősebbek, mint 12 000 év. But what do we know about my country? Mit tudunk az én hazámról? We know that we had Illyrians. Ott éltek az illírek. And they live in tribes, Slovenian to Macedonia. Szlovéniától Macedóniáig különböző táborokban éltek, vagy different tribes, like Hungarian Skeets and Hun tribes. So we had the tribes, like there's a deity that was in the central part of Bosnia, and ours, they live in the south. Így? Igen. So, for example, the most warrior tribe that was feared from the Roman Empire was the deity, and they live where I live. They live where I live, in the region of the central part of Bosnia. In the south, we have the Daursi. Tehát különböző táborokban éltek az emberek, Szlovéniától Macedónián át, és Daorson az egyik ilyen közösség belőlük. So what we know about our past, it's from the others, from the other empires. Amit a múltról tudnak, az valójában a különböző egyéb, nem tudom, mi az empire? A birodalmaktól, igen, egyéb birodalmakról tudják. So we know to the Roman Chronics that they had 3 wars. Egy kicsit közelebb hozom a mikrofont, mert úgy látom, hogy sokan tudtok angolul. És én ide, bocsánat, csak hozzáteszem. In the picture here. Az, ami a legjobban megmaradt, az például, amit ezen a fotón láttok. It's in the south. It's in the south of Herzegovina. Ez Hercegovinának a déli részén található. And the name is the city. It's Daorson. A városnak a neve Daorson. Because of the tribe Daorsi. Azért, mert hogy ezt a The official history. A hivatalos történelem szerint They say the walls that they can see on the picture here, it's the oldness from 300 bis
till 50 Tehát before Christ. A történelemkönyvek szerint azt mondják, hogy ezek a falak, ezek Krisztus előtt 300-tól 50-ig épülhettek, vagy abból az időszakból vannak. Why they say this? És miért mondják ezt? In the 50 years last century? In the 50 years of the last century, 1950. 1950-ből They found one coin. 1950-ben egy érmét találtak. From one side of the coin, we have the old Greek ship. Ennek az egyik oldalán egy görög It's a ship, it's an old ship, old Greek ship. egy görög hajót lehet látni. And from the other side we had the head with the helmet, old Thracian helmet. It means the Greek helmet. Aha, egy görög And sisak van. it was written Daurson Daursi, and this is why it's given the name. És ez erre az érmére ez volt írva, hogy Daorsi vagy Daorson, úgyhogy ebből gondolják, hogy ebből az érából származik. But if we are looking the art, how the blocks are shaped, viszont, hogyha megnézzük, hogy ezek a kövek hogyan lettek építve, vagy hogyan illeszkednek egymáshoz, it's more similar to the south and central part of America, to the Machu Picchu. Ez sokkal inkább a dél-amerikai építkezésre hajaz. Én még azt mondanám, én jártam Peruban, Ollantaytamboban vannak ilyen kövek egymásra építve. Because the official history says they're looking like the walls of Mykonos, of Mykéna in Greek. A hivatalos magyarázat szerint a mykonoszi kövekhez próbálják hasonlítani őket. And then on another picture here, they can see how the walls are cutted under 45 degrees, 90 degrees. Ezen a képen egy kicsit közelebbről láthatjátok, hogy hogyan vannak ezek a kövek egymáshoz vágva, 90 fokban, meg 45 fokban. The middle picture, a középső képen. It's actually the water supplying system on the terraces. Ez pedig egy ilyen vízelvezető rendszerre, vagy egy vízellátó rendszer, igen. Because the city is not standing on one flat area, it's standing on terraces. Teraszokon áll ez a város egyébként. So we have a mystery here that they can't explain. Tehát van itt egy misztérium, amit nem nagyon lehet megmagyarázni. We know that this place is inhabited still the Stone Age. Who? The place, the hill, is inhabited from people from the Stone Age, from the Neolith-Paleolith time. Tehát a neolit-paolit időszakból származik egyébként maga a hegy. And this is the oldest European city that we have in the south of Herzegovina. Azt mondja, hogy ez a legöregebb város, Európának a legöregebb városa, ami Dél-Hercegovinában található. Another thing is for the south. Another thing for the south. Egy másik dolog, ami a déllel kapcsolatos. Approximately 8 kilometers from the city. Kb. 8 kilométerre a várostól. On the wall of a cave. Egy barlangnak a falán. We have the paintings of the animals. Van néhány festmény állatokról. And the archaeological from Europe says this is the oldest paintings on the European soil, older than 34,000 years. És a archeológusok azt mondják, hogy ez a legrégebbi just in Europe or from the world? In the European soil, 34,000 years from the Stone Age. Tehát a európai régióban ez a legrégebbi barlangfestmény, amit találtak. So, not speak around that they can understand. I will try to make it closer as possible with the presentation because they need to come and visit Bosnia. I will give them only the main facts. Ő csak a támpontokat tudja itt igazából megadni, és egy betekintést adni, de ahhoz, hogy az ember ezt igazából megértse és érezze, ahhoz ott kell lenni. So, after the ancient time, after the Roman Greek period and the Illyrian times, we have the Bosnian Middle Age. A római birodalmi és az illír idők után jött a boszniai középkor. Again,
we don't know so much about the Bosnian Middle Age history. Túl sokat nem tudnak erről az időszakról. Why? Because we always was in the war with different empires. Mert hogy ők mindig különböző birodalmakkal voltak háborúban. The Bosnian kings fight against the Hungarian kings, the Croatian kings. A boszniai királyok, a magyar királyokkal. And the Ottoman Empire. Harcoltak, aztán pedig jött a török uralom. And across the Ottoman Empire, when they conquered Bosnia, amikor a törökök elfoglalták Boszniát, all our history disappeared. Tulajdonképpen az addigi történelmük az eltűnt. Sometimes even us, we don't have the answers. Sokszor még nekik sincsenek meg a Because konkrét válaszaik. We don't have so much documents. We don't have nincsenek dokumentumaik. So semmi sem maradt meg, vagy maradt fent. What we know across the tombstones, the Bosnian Middle Age tombstones from the Bogomils. Tehát például, amit a síremlékekről tudnak, a Bogomil síremlékekről. Tombstone, it's a stechak. This is the one. Here. Ezek azok, amikről beszél. So we know that mostly the ornaments are from the Illyrian time. Azt tudják, hogy tulajdonképpen ezek nagy része az illír időkből származik. So on the first picture here, tehát ezen az első képen, we have a man that he's standing with open hand. That means he send regards to the people that they coming. This is how we send regards. Egy ember látható, aki nyitott tenyérrel, mintha integetne. We have the symbol of the moon here. Ott van a holdnak a szimbólumát, látjátok. For hunting the arrow, you know, the arrow here. Egy nyíllal vadászik. This is what we say, you know, on the grass you have the plant with 4 leaves, that it's bringing you the lucky. 4 levelű lóhere. Yeah, and this is a rosetta of the sun. We have different types of rosettes about the sun. A napot különböző szimbólumokkal jelenítették meg. Ez az egyik. So we are talking from the 9th till the 15th century. Most a 9-től a 15. századig And then in the middle beszélünk. On the middle tombstones we have the tree of the life. A középsőn a életfáját láthatjátok. But the weird thing is, the tree of the life, it's coming in the bottom from the pyramid. Ami viszont nagyon érdekes, hogy a gyökerei ennek az életfának egy piramisból születnek. So the history is what we know. The tombstones, the Bosnian stechak, belongs to the Bosnian Bogomils from the 9th till the 15th century. Simply, I will not say anymore. It belongs to the Bosnian Bogomils from the 9th till the 15th century. Értettétek? Tehát a 9-től a 15. századig a bogumiloktól terjed ez az időszak. But the Bosnian Bogomils? De a boszniai bogumilok don't have anything similar to the Bulgarian and Romanian. Semmi hasonlóság nincs a bolgárokhoz vagy a romániai bogumilokhoz. We had our church, our constitution and our tombstones. Tehát ez sokkal másabb, mint azok. Tehát megvan a saját templomuk és a saját sírhelyük. And always they use these spiritual ornaments. Tehát a boszniaiak azok mindig ezeket a spirituális motívumokat használják. They use the spiral forms. A spirális formákat. The endless universe. Ami a végtelen univerzumnak a szimbóluma. The sun, the moon. Használják a napot, a holdat. Tree of the life. Az életfáját. The circles like the planets. A köröket, ami a bolygókat szimbolizálják. The half moon. A félholdat. They carved the Bosnian people with the clothes. A boszniai embereket ábrázolják a népi visületekben. It's ancient, also spiritual place. Ez egy ősi és szintén spirituális hely. But we don't have exactly explanation what is the meaning, because we don't have it written. De nincsen írásban ezeknek a magyarázata meg sehol. So, and the Bosnian tombstones are protected
according to UNESCO. Az UNESCO által ezek védett emlékművek. The interesting thing is, wherever you have the tombstones, ahol ezek a emlékművek vannak, it's an old, ancient spiritual place. ezek viszont tudva levő, hogy spirituális helyek. So, ősi spirituális helyek. tombstone means it's a cemetery. Tehát ez az emlék biztos, hogy egy temetőben van. But beside the cemetery we found the evidences of the Bosnian church. De a temető mellett találtak bizonyítékokat boszniai templomokra. And the evidence of the Bosnian ancestors Illyrians. És bizonyítékokat a ősi illírekre. So they can see different types of the tree of the life. On the left side we have again the pyramid. Ez három különböző megjelenítése az élet fájának. It's looking like a cross. Ez olyan, mint egy kereszt. In the middle one, we have again the pyramid. A középső megint csak ugye a gyökerek egy piramisból indulnak. And on the third one, it could symbolize a cross. A harmadik pedig akár egy keresztet is szimbolizálhat. Maybe the sword. Maybe egy kardot. Yeah, with two rosettes of the sun on the sides. De igen, megint csak ott van a napnak a szimbóluma. Here we have this pearl, the endless universum. It's connected with the grapes. Grape? Grape yes. is producing the wine, the fertility. A spirálok pedig, amik megint csak a végtelen univerzumot jelenítik meg, hozzá kapcsolódnak egy szőlőfürthöz. So, and then it's, how you call it, alphabetically V. It's built like a V, like a victory. Ez pedig egy V betűt szimbolizál. And again, two grapes on the end. És a végén megint csak két szőlő. So we can only say what we can see, but we don't have the description, what is the real meaning, because it's not exist. Tehát megint csak azt tudja mondani, hogy sehol nincsen sajnos dokumentálva, hogy valójában mit akartak ezzel magyarázni, vagy mit akartak megjeleníteni ezzel az összetett szimbólummal. All about what we are talking now, we are talking about the south, about Herzegovina, the second part of the state. Most amiről beszélünk, ez még mindig csak Hercegovina, Dél-Hercegovina. Another thing where the people are coming, this is the picture of the Pocsite. Ez egy következő állomás, Pocsitej, szintén Dél-Hercegovinában. It's a small city built on the cliff, on the terraces. Egy hegynek a teraszára épült egy gyönyörű kis város, jártam ott, elképesztő a hangulata. Here in the left corner, a bal sarokban the tower, egy tornyot láttok. It's from the 12th century. Ez a 12. századból and belongs van. to the Herzog Stjepan Kosacha. Herzog Stjepan Kosacha, he's a ruler of Herzegovina. Hercegovinának az egyik kormányzója volt, Then hozzátartozik. The Bosnian state disappeared. Amikor az állam, a boszniai állam, igen. In the second part of the 15th century, the Ottomans came. A második században, amikor ugye a török uralom jött. And they start to build the Ottoman architecture together with the old Bosnian, and this is why we have the pearl of a small city in Herzegovina. Ez egy nagyon, igen, tehát ilyen építészeti szempontból nagyon különleges hely, mert ugye mind a kettő kultúra ebben a városban megjelenik ugye a törököknek a meccsetje, és megjelenik ez a 12. századi torony egymás mellett. Interesting for Pocsitejs, the science still argue we have somewhere in the archive that it's possibly maybe the shipyard of the Bosnian Middle Age state. That the city was a shipyard where they produced the ships. Talán valami hajóépítőkhöz tartozott, hajógyárhoz tartozott ez a város. Ez a város volt maga a építőváros. Okay. It was.
what that it was. city. It was that city. He knows it. We have. I think he knows. Yeah. We have more two, about it. We have two cities. They are in the game. What I say, Pochtel and another one. It means it could be also Herceg Novi in Montenegro, because Herceg Novi, it's built from the Bosnian rulers. Herceg Novi in Montenegro belongs to the Bosnian Middle Age state. So they still argue. Maybe Pochtel, maybe Herceg Novi. Tehát még azért e körül vannak mindenféle viták. So another spiritual place in the south before Pochtel. Még Pochte előtt van nekem ez a kedvencem, egy csodálatos hely, ami szintén nagyon spirituális és gyönyörű. It's Blagaj. Blagajnak hívják. It's a small city. Ez egy nagyon kis város egyébként. Built from the Ottomans. Ezt is a törökök építették. But before 100 years that Bosnia was conquered. De azelőtt, hogy elfoglalták Boszniát, Islam came to Bosnia. Az iszlám már megjelent Boszniában. So we are talking about the 14th 14. századról beszélünk. And the dervishes, the Sufi, the dervish, the spiritual a szufik, people, a dervisek, they always were searching for a high energy place where they can build the houses. Where ők they mindig can olyan magas energia szintű helyeket kerestek, ahol a házaikat megépíthetnék. So what is interesting, the dervish monastery, the Teke, she's built 1520. Ez a kolostor, ez a dervis kolostor 1520-ban épült, és ami érdekes, close on the water, nagyon közel van a vízhez, and here in the cave, and itt ebben a barlangban, it's the spring of the river Buna. Ez a Buna folyónak a forrása. It's the biggest river spring of the drinkable water in Europe. Európa legnagyobb iható vízű forrása gyakorlatilag. 43,000 liter per second. 43,000 liter per second of water came out from the source. 43,000 liter víz percenként, igen. A hozama. If you look on the picture over the roof of the Teke, we have an entrance to the cave. Itt hogyha a dervis kolostornak a teteje fölött látjátok ezt a lyukat, ott van egy bejárat egy barlanghoz. In history we have the Green Cave. Történelem szerint ezt zöld barlangnak hívják. Why it's important? Miért fontos ez? During the archaeological work, a feltárás során we found 5 skeletons. 5 mi a skeletons? Human skeletons. Igen, tényleg. 5 csontvázat találtak. From 3 adults and 2 children. 3 felnőtt és 2 gyerek. Yeah. And belongs to the Stone Age. Akik a kőkorszakhoz tartoznak. So the dervish monastery, it's close to the water because the energy is the water energy is the 4 element. We have 4 different elements. Azért építették ilyen közel a vízhez, mert hogy ugye a víz az egyik fő elem. So one element is the water. Tehát az első elem az a víz. For example, we have a chapter in the Holy Book of Quran. Van egy fejezete a Koránnak. Where it's written, and we create everything living on the earth from water. Hogy mindent a vízből építünk. So everything is created from the water. So hogy minden a vízből lett teremtve. So the interesting place is it's under the cliff, you know. Ez a szikla alá épült. So on the top of the cliff. Viszont a tetején a sziklának. We have a middle-age fortress from the Herzog Stjepan Kosacha. Van egy középkori erőd. The south corner of the walls here. A déli sarkán. It's direct the position of the wall over the Teke. Over the monastery. Tehát az a rész, az tulajdonképpen a monostor felé néz. During the excavation, they supposed that the city was connected during the tunnel system to the cave.
of the water spring. És azt feltételezik, hogy ez kapcsolódott egy alagút rendszerrel ehhez to the monastery? Yeah, to the monastery, to the rocks, to the caves, but nobody's investigated. Senki nem tárta ezt fel, de azt feltételezik, hogy egy alagút rendszerrel kapcsolódik ehhez a And the energy vibration on the top of the fortress, it's I can't describe. You need to feel it. Azt mondja, hogy nem tudja átadni azt az érzést, azt a magas szintű energiát, ami itt megtapasztalható ezen az erődön. So, Have I been there? I haven't. You didn't climb up. No, less of the people they climb up. I tried to make them the overview. Is it working? Yeah. So that they have another view, how it's looking. Ez pedig egy másik nézet. There's from the wall, and here's the Dervish monastery. Ott található ez a dervis kolostor. And on the right side they have how the river is going to the we say to the flat area of Mostar region, and they could live from the agriculture and for everything. Az pedig, tehát ez nagyon érdekes, hogy ugye ott van a víz, illetve ugyanakkor van egy teljesen sima terület is, ahol viszont mezőgazdasággal foglalkozhattak. So they could build everywhere in Bosnia, but they use specific places where we can't give the answers why. Tehát nagyon érdekes az, hogy rengeteg hely van, ahol építkezhettek volna, de vajon miért pontosan ezeken a helyeken? So most of the people when they come to Herzegovina, they go and visit Blagaj. Tehát a legtöbb ember, aki ebbe a régióba ellátogat, ők általában Blagajba mennek megnézni. They don't climb up to the fortress. De nem szoktak fölmászni ehhez a középkori erődhöz. It's a unique energy vibration on the top of the hill. De ő szeretné azt megjegyezni, hogy annak a energetikája igen magas, úgyhogy érdemes megnézni. So I tried to combine the spiritual and the historical part together. Tehát ő megpróbálta összehozni a történelmi jelentését és a spirituális jelentését. When you come to Herzegovina, when you travel, lots of people going to Mostar to see the old bridge. Tehát, vagy például a legtöbb ember, aki ugye Hercegovinába érkezik, akkor Mostárban a öreg hidat nézi meg. But nobody visit the bridge that he was built before the old one. De senki sem nézi meg azt az öreg hidat, ami még sokkal korábban épült. He was built 50 years before the old one. Az, ami 50 évvel korábban épült, mint on a smaller river, Bregava. Ami egy kisebb folyóra épült, amit Bregavának hívnak. Yeah. Like a model to see that he will stand. Ez volt tulajdonképpen a próbája az öreg hídnak, tehát látszik hasonló is nagyon, de ahhoz, hogy ugye le tudják tesztelni, hogy hogyan fog működni, ezt a kisebb hidat építették. So the creator of the old bridge, tehát a régi, vagy az öreg hídnak a építője is, we call it in Turkish language, Neymar, architect, you know, Sinan. Építésznek, vagy Neymarnak hívják a... Neymar Sinan, the main architect of the Ottoman Empire in the 16th century. Ő a 16. századnak a legnagyobb építész volt. So the bridge was built during the order of the great Sultan Kanuni. Szulajmán Kanoni alatt épült. And interesting thing is, he was destroyed in the war. A háborúban ez ugye le lett rombolva, ez a híd. After the war, they was searching for the documents and they couldn't find how they built the bridge. És a háború után, amikor ugye újra építették, helyreállították a hidat, akkor próbálták a dokumentumokat megtalálni, hogy hogyan épült ez a híd. So they use old pictures, movies, paintings, and this is how they rebuilt the old bridge. De mivel nem találták, ezért régi filmeket, festményeket kellett keresniük. During the reconstruction, they figured it out. És miközben ugye az újjáépítés folyt, felfedezték. Inside of the bridge there is no construction. A
hogy magán a hídon belül nincsen tulajdonképpen semmi. They put one block with another one, like the old Roman bricks. Úgy, mint a régi rómaiak úgy építették egyik téglát a másikhoz. And they connect the blocks with olum, with liquid olum. És folyékony ólommal ragasztották össze őket. And the legend says, azt mondja a legenda, before the last two stones come together, mielőtt a két utolsó kő összeér, the creator escaped from the city on the horse because he was not sure that the bridge will stand because the head would fall down. Szóval elmenekült az építész egy lovon, mert nem volt biztos abban, hogy illeszkedni fog, és féltette a fejét. So it's again another vibration. Ennek megint csak egy másik vibrációja van. Then we have a period in the last years about the COVID, about the corona. Where we have the period about COVID for 2 years, you know, nobody was moving, nobody was traveling. Másik történet, tehát akkor, amikor a Covid időszaka volt, és senki nem jött, és nem voltak turisták. And I had enough time. Neki volt elég ideje. To investigate another things. Hogy egy kicsit kutakodjon. So I'm coming back again to the Bosnian Middle Age. Megint a boszniai középkorhoz térünk vissza. So history says we have a strong state. Azt mondja a történelem, hogy van egy erős államunk. With the Bosnian kings. A boszniai királyokkal. And the state is the middle of Europe during the Crusader Wars. Yeah, the Templar Wars. We have 9 Templar Wars. It was not our agreement. Yes. Oh, You didn't Crusader, just Templar. The Wars of Templar, 9 wars, and always Bosnia was avoided from them. When they moved to Jerusalem, they avoid the state Bosnia. Van egy, igen, tehát ez az, amit felfedezett. Tehát a történelem könyvek szerint a keresztes hadjárat idején a középkorban Boszniát mindig elkerülték a templomosok. Because we had the Bosnian church, the Bogumils, you know, and it was not possible for them to enter Bosnia. Mert a Bogumil templomok miatt ők nem léphettek be Bosznia területére. And then I started to investigate the history. És aztán ő elkezdett egy kicsit kutakodni a történelemben. I go to the main museum. Elment a főmúzeumba. In Sarajevo, here's the main museum. Szarajevóban ez az a múzeum. On the left side is the antique, the Roman period. Ez az antika római kort mutatja be a bal oldalon lévő kép. On the right side is the botanic garden in the museum. Ez pedig a botanikus kert a múzeumon belül. The most beautiful tombstones and the obelisk that there was in Bosnia, the Austro-Hungarian monarchy collect them and bring them there. A legjelentősebb és szebb obeliszkek és emlék sírok, helyek ide lettek szállítva és gyűjtve az osztrák-magyar monarchia idején. So on another slide here, on the left side, we have the old East cross from Persia and Asia, the beginning of Christianity. Tehát a kereszténységnek a kezdetéből, ugye a perzsa időszakból egy keresztnek a darabkáját látjátok. And the two crosses on the other slide are from the Crusaders. Ez pedig a templomosok időszakából való, vagy a keresztesek időszakából. They found them during the archaeological excavations in the heart of Bosnia. Amit Bosznia szívében találtak meg a régészek. Tehát we have a cross on the Bosnian tombstones in the botanic garden, and he's reverse because this is the roof. He should tehát stay egy fordított on keresztet szintén lehet találni a botanikus kertben. What is doing the Crusader cross between the endless universal spirals and with szóval 6 other smaller one built like a tree. Mit keres a templomosoknak a keresztje a két spirális univerzum motívum között?
So I go to my professors. Tehát elment a professzorához. And I say to them, I ask them the same thing. Did we have the Crusaders or not? They say, well, it's impossible that we have them. És feltette azt a kérdést neki, hogy most akkor a keresztesek itt voltak Boszniában, mint ahogy a történelem, tehát itt voltak ezen a területen, vagy elkerülték, mint ahogy a történelemkönyvek mutatják. And then I show them the evidences and I say something is wrong. És megmutatta ezeket a bizonyítékokat, hogy tehát valami nem stimmel. Yeah, because here's the pictures, how they move. You see, over Italy, to Jerusalem, over Hungary, Belgrade, Budapest. Ez volt az útvonal, ahogy a templomosok vagy and then the south of Croatia. Ez pedig Horvátország. And here you have an empty hole. This is Bosnia-Herzegovina. So they don't have the answer. Here's the map. This is historical maps, how they move. It's even visible here. Over Még Hungary. jobban látható itt ezeken a térképeken, tehát elvileg ugye elkerülték a So it means three Boszniát. lines from the north over Hungary to Jerusalem, across Italy. Here the second one. Három vonalon vonultak. And the third one south of Dalmatia. But why not cross the Bosnia? And we have the evidences. What they hide. Mi az, amit titkolnak igazából? Tehát miért van a történelemkönyvekben mindig az, hogy hogyan vonultak végig Jeruzsálemig, és akármilyen kutatásokat látott, mindenhol az volt, hogy elkerülték Boszniát, de mégis ott vannak a bizonyítékok, hogy ott voltak. Tehát mit rejthettek el? So we go back to the history. We have the Bosnian crown. Ez a boszniai korona. With the Bosnian lilium, with the flowers. So they not belong to the French, it belongs to the Bosnian, the lily. Azt mondja, hogy a lilium a bosnyákokhoz tartozik, és nem pedig a franciákhoz, nem tudom miért. 14. It's protected. The Bosnian lilycum is protected as a herb. She is protected worldwide. The Bosnian lily is protected worldwide. It's azt mondja, hogy a boszniai lilium az védett gyakorlatilag. So, világszinten. Why I'm making the connection? Miért hozza ezt a kapcsolódást most We are fel? talking about 1404. Tehát 1404-ről beszélünk, miért is hozza ezt föl? We know that the Hungarians, tudjuk, hogy a magyarok during the Crusader Wars, a keresztes hadjárat alatt make the order of the Knights the Dragon Order. It's a Sarkan order. It's Knight of the Shark. Sajnos nem vagyok jó a történelemben, úgyhogy először hallok erről. 1404. Tehát 1404-ben, igen. But we have a Bosnian king. Volt egy boszniai királyuk. He was crowned in 1377. 1377-ben lett megkoronázva. How is it connecting? I don't understand, sorry. And he already used the Bosnian dragon before the Hungarians. Tehát a bosniai sárkányt hamarabb használta. And now we have a picture here. We are talking about the pyramids in Bosnia. We have the pyramid of the sun. We have the moon. We have the dragon. The three main pyramids. Maybe Semir given the names because of this, but this is the seal. Interesting is the Bosnian dragon with the sun, with the moon, and the mouth and the heart. Tehát Boszniában ugye jelenleg 5 piramisról beszélünk, ami legalábbis ők 5 piramisról beszélnek. Az egyik a nappiramis, a másik a holdpiramis, illetve a sárkány piramisa, meg van a szeretett piramis még. De ugye itt ez a 3 szimbólum szerepel, a sárkány, a nap és a hold. Elképzelhető, hogy Semir erről a szimbólumról adta ezeket a neveket a piramisoknak. We say everything is connected with the spirituality. Ha azt mondjuk, hogy minden a spiritualizmussal kapcsolódik. Also in the tomb of the Bosnian king. Bosnyák királyoknak a sírjaiban. We found different, what we say, like rings, the crown, some pieces of gold. Néhány arany emléktárgyat találtak.
And then interesting thing is this ring here. Ez a gyűrű az, ami nagyon érdekes. The left one, the ring is the seal for the documents. It's the dragon with the shield and with the six lilies. Baloldali gyűrűn, amit ugye a pecséthez, tehát egy levélnek a pecsétjéhez használtak, azon a sárkány látható. The middle picture here. A középsőn. This is originally how the ring is standing in the museum. Eredetileg ez így van kiállítva a múzeumban. And the last picture I make reverse on the computer. Azt mondja, hogy a harmadikat viszont ő megfordította. And they can see here the pyramid. Az a piramis. The energy beam to the universum. Ahogy a piramisból az energia az univerzumba. The half circle here is the symbol of Atlantis. Az a Atlantisnak a szimbóluma. Connected with the Pleiades. Ami a plejádokkal kapcsolódik. So we are talking about the 14th century. Tehát 14. századról beszélünk, 14. századi leletről, de hát ez szerinte nagyon mélyen spirituálisak voltak akkor. We have two types of obelisks on the picture here. Kétféle obeliszket mutat képen. Different ornamented with different signs. Amin különböző szimbólumok vannak és jelek. The middle one is interesting. We have the circles. This is the planets with the half moon. A középsőn a planétákat látjátok, illetve a félholdat. Yeah, the rosette of the sun connected the universum. A nap szimbóluma, ami az univerzumhoz kapcsolódik. And on the top we have a pyramid, and on the top of the pyramid we have a stone sphere. A tetején egy piramis található, és a piramisnak a tetején pedig egy kő golyó. So in the Middle Age it was forbidden to speak about the universum. A középkorban tilos volt az univerzumról beszélni. Because even Galileo was persecuted because he says the earth is round. Yes. Galilei is ugye börtönbe került, amikor az univerzumról beszélt. Another, where I'm standing on the obelisk, it's a figure. Ahol az első képen látható itt emellett a what is it? Probably maybe a human, what we say, from the Middle Age. Valószínűleg ez egy középkori alak. With small alphabetical lines on the side. Alfabetikus kisebb jelek vannak a szélén. The one that they can see here on the last picture. Az utolsó képen látjátok ezeket a szimbólumokat. And with different symbols like female, man and female, and combine it with the rosette of the sun. Női és férfi szimbólumok, amik a nap szimbólumával vannak összekapcsolva. So if we make today the research about these obelisks, hogyha kutatásokat néznénk meg ezekről az obeliszkekről, the only thing what we know is that the Hungarian Empire collect them. Csak annyit találunk, hogy a magyar birodalom gyűjtötte össze őket. Bring them to the museum. Elhozta egy múzeumba. For some of them, they say we have the old Bosnian Cyrillic letter. Bosnian? Cyrillic letter. It's different. Némelyiken az ősi boszniai Kirill betűk láthatóak. But nobody gives you the explanation about de the senki sem ad semmilyen magyarázatot a szimbólumokról. So we have another beautiful tombstones here where it's preserved the Bosnian Cyrillic letter. Ezen jobban láthatóak az ősi bosnyák Kirill írások. But then we have here the most beautiful tombstone in Bosnia, and he's found in Kakany. Ezeket a síremlékeket Kakányban találták, ami szerint amik a legszebbek. This is the knowledge for us. Valójában ez a tudás. On the two pictures they can see the rosette of the sun, the spiritual, the esoteric symbols.
az ezoterikus vagy spirituális napszimbólumokat láthatjuk. Down there we have the symbol of the Bosnian knight, like the horse, the equipment and everything. A boszniai lovagoknak a különböző szimbólumait a középsőn. On the last picture we have the symbolic of the Bosnian Middle Age houses before the Ottomans they came. This is the only knowledge about the Bosnian Middle Age what we have. Valójában a boszniai középkorról ez az összes tudás még a ottománok előtti időből, a boszniai építkezésekről vagy a házakról. So I make the pictures from all four sides. They can see now. Mind a 4 oldalról csinált fotókat. The right one, it's interesting because the, how you call it in Hungarian, the Kakas. yeah, no, but the man, it's a man. You have a female and Yes, kakas. Yeah, kakas. Tehát a kakas képét láthatjuk on the picture how they're a looking. képen, viszont a képen, ahogyan látjuk, It's a little bit different if you go there and make the visual things and you touch it with your fingers, because if they say this is made with a hammer and with a chisel, it's not possible because it's perfectly cut at 90 degrees and shape it. You can't make it with a chisel. nem tudja így a fotó átadni, de valójában érdekes síremlék, mert ez a motívum, ez nem vésett, mert hogy olyan szögletes és olyan 90 fokban kivált, hogy nem lehet, hogy vésővel faragták ki. So then in the middle of the botanic garden, a botanikus kertnek a közepén we have 2 stones. van 2 kő, They put them obviously on the side. amit oldalra tettek valójában, vagy oldalra toltak. Nobody take care about them, Senki sem foglalkozott velük, but they're interesting. de mégiscsak érdekesek. This is not Cyrillic letters. We don't have the answer what it is. Nem tudják, hogy mi ez, de biztos, hogy nem Kirill írással van ráírva. There are symbols that they use from the ancient times. Ezeket olyan szimbólumok egészen biztosan, amit az ősi időkben használtak. Now we can talk about Atlantis, Pleiades, Anunnaki, whatever you want, but we don't know the knowledge, we don't know the existence. Tehát lehet Anunnaki, lehet Pleiadi, lehet az atlantiszi időkből, de nem tudjuk pontosan mit jelent. And I maintained it before a couple of minutes. That was not allowed to talk about the universal constellation in the Middle Age. Azt mondja, hogy említette ugye a középkorban tilos volt beszélni az univerzumról. Because, and then suddenly in the museum, és aztán hirtelen a múzeumban, in the middle of the heart of Bosnia, you have a stone where you can read Venus and the constellation in Latin language about the stars and everything. Ezt is Boszniának a szívében találták, So is the sun in the middle. ahol ugye ezen a kövön gyakorlatilag írva is látható a Vénusz, középen a nap. Here's the solar system. They can see the solar system. Tehát az egész naprendszert gyakorlatilag megjelenítették rajta. How it was forbidden in Europe and how it's possible to exist in Bosnia. Ez nagyon érdekes, hogy a középkorban ugye mindenhol máshol tiltott volt beszélni az unióról, de Boszniában mégis elég sok helyen ugye fellelhetőek ezek a bizonyítékok. That they have a picture now about what I was talking. On the left side of the picture is the Bosnian king. Ez egy boszniai király a bal oldalon. And this is the Bosnian state under him. Ez pedig a Bosznia gyakorlatilag az ő uralkodása alatt. So this is how powerful he was in the Middle Age. A középkorban ennyire voltak jelentősek. Now, sokkal nagyobb volt. when we are talking about the spiritual, és amikor a spiritualizmusból beszélünk, we know that the caves are connected to the mother of the earth through the centuries. Azt ugye tudjuk, hogy a barlangok azok a földanyához kapcsolódnak. And we have a beautiful cave Szeretne megmutatni over Sarajevo. Csodálatos barlangot Szarajevó közelében. It's possible to visit. Ami látogatható. And you can agree with the people that you can meditate inside.
És lehet meditálni egyébként ebben a barlangban. The energy is unique. Az ott lévő energia nagyon különleges. And it's older than, we say, 16,000 years. Why? We 16,000 évnél is 16,000 régebbi. years because they found the bones of the brown bear. Egy barna medvének a csontvágták meg, és ebből So következtettek. the brown bear lived during the last ice age, but he lives in caves and he feed himself outside. Ami a előző jégkorszak előtt élt, és a barlangon kívül étkezett. Gondolom, hogy ennek a medvének a maradványaiból állapították meg a korát, mármint azt, hogy 16,000 évnél régebbi. Now I return to another spiritual thing. Viszont visszatérne egy másik spirituális vonatkozáshoz. If I say spiritual, I'm going back to Islam. Hogyha szeretne visszatérni az iszlámhoz. So I don't mean I prefer something. De ezzel nem azt akarja mondani, hogy ő bármit is preferálna. But where I live, in my village, De az ő falujában, ahol ő él, we have a mosque. van egy mecsetük, igen. Mosque. Here she is. Ez az a mecset. She is from the beginning of the 15th century. A 15. századnak az elejéről való. She's the only one in the entire land that she is built outside of the village. And ez az egyetlen, amelyik falun kívül épült mecset. On the ancient road from the south to the north. Egy a délről északra tartó ősi útnak, út mellett vagy kereszteződésében. So the legend, what I know from my people that they live in the village. Az legenda, amit ő tud a falu embereitől, vagy az ott lakóktól. They start to build this mosque 2 kilometers on the hill where we climb up. Két kilométerről hordták a köveket, onnan kezdték el a építkezéshez hordani. And they say the next morning when they wake up and they wanted to go and work, she moved from 2 kilometers down on this position. What? De akkor rosszul fordítottam, tehát, hogy azt mondja a legenda, hogy ezt ők 2 kilométerrel odébb építették meg, és egyik napról a másikra azt mondják, hogy ez ide lejött, ott lett hirtelen. And then they decide to build it where she is. We have the last war, 92-95. 92-től 95-ig, amikor a utolsó háború volt. And here, where the mouse is, they can see a hill here beside, on the other side. This was the first front line. Az volt az első frontvonal a háborúban, amit ott az egér elmutat. And there was a tank, you know. És volt ott egy tank. And after the war we meet our neighbors that they was in the Serbian military. Találkoztak a szomszédaikkal, akik a szerb hadseregben voltak. And we drink a coffee and we discuss about things of the past. Leültek egy kávéra és beszélgettek a múltról. And they say to us, you know what was strange? És azt mondták, hogy tudod, hogy mi volt nagyon érdekes? One day we decide with the tank to destroy the mosques. What are they visible in the area? Egy nap úgy döntöttünk, hogy a területen lévő összes mecsetet leromboljuk ezzel a tankkal. And we say yes, we know because we was watching what did you done, you know, because every time from the first shot you shot the mosque. But what happened with this one? You know, because you shoot around and you couldn't reach her. Tehát nagyon érdekes volt, hogy megpróbálták eltalálni és lőni, de soha nem találták el. They say we can't give you the answer, but when we take her in the optic, she moved. Azt mondja, hogy nem tudják megmagyarázni, hogy mi történt valójában, de bármikor, amikor délután elmentek a mecsethez. All the windows was preserved because of the detonation. They was not broken. Not even one single shrapnel finished on the wall of the mosque. Azt mondja, hogy egyetlen egy sérülés sem találtak, és az üvegek is teljesen épek voltak. And now, before 8 years, we start with the reconstruction of the mosque.
És most elkezdték felújítani ezt a mecsetet. The architects from the Institute for the Historical Monuments came to the mosque. És a építészek, akik az egyetemről jöttek, hogy felmérjék a mecsetet. For them, it's weird two things. Nekik két dolog volt nagyon-nagyon érdekes. She is the smallest under-dome mosque in Bosnia-Herzegovina. Egyébként ez a legkisebb mecset, ami a kupola vagy kupola alatti, igen. But the cupola is standing over 8 small cupola. It's 8 around them that they support the main one. Azt mondja, 8 kis kupola tartja ugye ezt a nagyobbat. And then they start to search for the fundaments. Elkezdték keresni az alapokat. Because the wall are built from the stone and mert hogy ezek kőből épített falak. And the profile is 90 centimeters to 1 meter. És a profilok azok 90-től 1 méterig terjedőek, vagy akkora nagyságúak. They didn't find the fundaments. She's built on the rock. Azt just mondja, once on another one. De egyáltalán nem találtak semmilyen alapot, tehát egyszerűen sziklára épült. They don't have an answer how she stand. Tehát nincsen semmi válaszok, hogy lehet az, hogy ez még mindig áll. And lots of the people that I was guiding them, a legtöbb ember, akiket ő oda elvitt, they say it's a spiritual place. Mindenki azt mondja, hogy ez egy nagyon spirituális hely. With one energy frequency that it's not coming together with anything that they feel. Egy olyan frekvenciát, energiafrekvenciát éreznek, ami semmihez sem hasonlítható. So she's nothing special. This is a picture from inside. They can see the dome here. Igen. Ugye ezek a képek ugye a mecsetnek a belsejében készültek, látjátok a kupolákat. So over the hill where I live, a hegy túloldalán, ahol ő lakik, we have a tombstone. Van ismét egy síremlék. He's unique for all tombstones, for 90,000 of them that we have. From Croatia, Slovenia, from Croatia, Montenegro and Bosnia. Mindegyiktől eltérő, amit akár Horvátországban, vagy azon a területen találtak. It's also a spiritual place there, because you was there on the top. You was there. Ezt bizton állíthatom, hogy nagyon-nagyon erős energetikája van ennek a helynek. So we have here the kokos, what you say. Ott van szintén a kakos. We have two faces, they are looking each other. Két arc, amelyik egymásra néz. With the razad of the sun. A nap motívum. And here, my professors suppose this is a middle-aged Bosnian professor from the university that we have in the Middle Age. And he's sitting on the bank. A Sanel professzora azt mondta, hogy ez a figura valószínűleg a középkornak az egyik tudósa, bosnyák tudósa lehet. Maybe professor, but this is what they suppose. Ezt csak feltételezik. We talk about Baton, that is a diet that he took a war against the Roman Empire. In my village, we found his tomb plate. Here it is. And she's in the Francis Monastery in Visoko in the museum. This is the only source that we know how the Illyrians was looking with the cloak. Say it again. I'm so tired because this is the tomb. This is the plate of Baton that he rise up against the Roman Empire. And on the other picture, this is the clothes what we know from the Illyrians. They preserve like the toga and the other things that they use. Ezek is olyan leletek, amit szintén egy síremléken találtak. Ez az, amit elmozdítás után, a másikon pedig illír ruhamotívumok. Tehát. So what is weird also in the history, we are talking about a place in Breza. We have here a basilica in Breza. Brezában van egy bazilika. From the late 5th century. A késői 5. századból. But interesting for us is on this column here. Ez az oszlop az, amelyik igazából innen érdekes. We found the German letters. Német betűket találtak rajta.
Could be German letters, not Hungarian Rovas, Germans. Igen, tehát rúnaírás, de német rúna, és nem pedig magyar, mondja. Could you please... How can you make it bigger? Yes, zoom it. I can't zoom it. Wait a second, I will move. De a piramisban is gyakorlatilag ugyanez a vita, ez folyt, hogy az római vagy magyar rovásírás, vagy... Nagyon régi rovás. Ezt a végén a szünetben megmutatom neki, itt van a rováskönyve is. Ez nagyon régi rovás. He says it's Hungarian and not... They say they are Germans. What does the professor say? Bárkit kérdezünk, mindenki sajátjának fogja tudni. Igen, azt mondják, hogy... Look, igen. Even for me, lots of things doesn't make sense There are now. some books here Huh? which will show you. Yep. He will show it to you because there are some books here Yeah. where he can show There is some yeah, books. these motifs. Tell him I study history and archaeology. Azt mondja, hogy ő történelmet és archeológiát tanult. And I think this is the knowledge that we know. Azt mondja, hogy ez az a tudás, amit tudunk. And then I investigated things. És aztán egy kicsit megpróbált kutakodni. So I think maybe I lose myself or the history loses herself. Ő veszítette el, vagy a történelem magát. So I try to find the path, the way. Tehát próbálja találni a vonalat, de... So, and then we are coming to the Bosnian pyramids. Na, elérkeztünk a boszniai piramisokhoz. This is the energy beam. How we can make it, how we can zoom it out. Wait a second. Where's the zoom here? Wait, varia. Yes. This one. Yes. Yeah. So the right picture is artistic. Make it on the computer with the energy Tehát beam. ez egy mesterséges kép, ahová ugye az energia sugarat rá tették. Why we say the energy beam? Because of the scalar waves that we discover. We have the scalar wave from the pyramid, from the bottom to the universal. Scalar wave? Scalar wave, yeah. Skalár hullámot, Yeah. igen, mérhető ezen a piramison, úgyhogy ezért tették oda. So we start 2006. 2006-nál járunk, 2006-ban járunk, And we still investigate. és még mindig egyébként kutatják. This here is the north side of the pyramid of the sun. Ez az északi oldala a piramisnak, a nappiramisnak. And altogether we open 18 archaeological sections. 18 régészeti pontot tud itt a nappiramisnál. 18 helyen kezdtek el dolgozni. From 2006 till 2008, I was leading the archaeological investigation. A 2006 és 2008 között ő vezette ezt a feltárást. We have 5 pyramids. 5 piramisról beszélünk. The pyramid of the sun. A nappiramisról. She is built from beton blocks, from concrete beton blocks. Betonblokkokból épült. And the other one are built from sandstone. A többi pedig homokkőből. Varia, sorry, it's my mistake. So, here are the blocks. Itt láthatóak ezek a blokkok. The first person that he confirmed that this is cut at 90 degrees, all 6 sides, Ali Barakat, the geologist from Egypt. Egy egyiptomi régész professzor az, aki biztosította őket arról, illetve dokumentálta, hogy igen, ezek 90 fokban vágott betontömbök, amiből épült. From 2006 till 2008, 2006-tól 2008-ig 55 different signs was in Visoko. 55 különböző jelzés volt Viszokóban. They investigate, research, took samples, make laboratory analysis, and give the answer why is there a pyramid. Tehát 55 különböző vizsgálat volt, amelyik azt vizsgálta, hogy ez piramis vagy nem piramis. And another
they never came to Visoko, they still confirmed there is nothing. Tehát 55 vizsgálat az bizonyította, hogy igen, ez piramis, viszont azok, akik soha nem jártak itt, azt állítják, hogy nem. So this is the north side of the Pyramid of the Sun. Ez az északi oldalán található a nappiramisnak. This is the beginning when we start with archaeological works. Ezek a kezdetek, amikor az egész munkát elkezdték. Egyébként az ott a bal oldalon fekete hajjal még. I'm say to them, I apologize myself. I will not give them so much information. Azt mondja, hogy bocsánatot kér, hogy most még ő nem tud, vagy nem ad több információt, vagy olyan sok információt erről. Only the main information. Csak a fő információkat osztja meg. I could talk till the morning. Mert hogy reggelig tudna róla beszélni. So then we have the blocks during the excavations, 1 meter, 1.5 of soil. Ezek szintén ugye a feltárásnak a helyszínén készültek, 1 méter magasak a blokkok. On the beginning of the excavations, we didn't find anything, tools, weapons, bones, nothing. Azt mondja, hogy az 1 méterig, amikor feltárták, addig nem találtak semmit, semmilyen maradványt. We have only the layer of the humus, 1.5 meter. Az a 1,5 méter, az pusztán csak a talaj maga. The hypothesis of Professor Semir behind me here. Semir professzor ott áll mögötte, és az ő feltételezése az, he says that they are older than 12,000 years. Hogy ezek 12.000 évnél idősebb kell, hogy legyenek. Agropedological Institute from Sarajevo. Szarajevónak valamilyen, nem tudom. Make analyze of the soil. Make the analyze from every centimeter. Hogy is hívják? De hogy hívják azokat az szakemberek jöttek vizsgálni, igen, geológusok, akik megvizsgálták, igen, a minden centiméterét. And they say for one centimeter, it was necessary between 250 and 350 years. Tehát minden egyes centiméter 250-350 év alatt kellett, hogy. Multiply 1.5 meter. Tehát, hogyha ezt 1,5 méterrel szétosztjuk minden egyes centimétert. It's older than 12,000 years. Ezért gondolja azt Semir, hogy biztos, hogy 12.000 évnél idősebb, öregebb kell legyen ez a piramis. So later during all these years, ezek alatt az évek alatt we find out később that we have scalar waves. Tehát felfedezték azt, hogy szkolár hullámok vannak. That we have electromagnetic field from 28 kHz. 27 kHz-es elektromagnetikus mező van. That we have an ultrasound from 28 till 42 kHz. 28, igen, ultrahang 28-tól nem tudom hányig, ha fontos, igen. That we have the Schumann resonance 7.83. Schumann rezonancia is szintén van. That we have the negative ions in the air. Negatív ionok a levegőben. And that we have the scalar bovies, the Bowie scale. It's Bowie, scalar bovies. Bowie hullámok, igen. Vagy szkolár hullámok. Here is a picture from the air. This is levegőben készült helikopterről ez a kép. This is the pyramid of the sun. Ez is a nappiramis. This is the love. Az a szeretet piramis. This is the temple of the mother of the earth. Az a földanya temploma. This is the Bosnian sárkány. Az a bosniai sárkány. Yes, and here, this is the sárkány. They can see the side. And the fifth, the moon, she is here. Igen, az 5. nem látszik rajta, de a hold piramis valahol ott van. Perfectly, it's visible to see the north side of the pyramid of the sun when you travel to Visoko. Ahogyan Visokóba utazunk, az északi oldala a piramisnak az útról tökéletesen látható. Another weird thing for me. Számára egy másik nagyon furcsa dolog. I was watching the pyramid of the moon from the top of the pyramid of the sun on the opposite side.
Normally with us, yeah, from the sun. I was watching her. Azt mondja, hogy egyszer a nappiramisnak a tetejéről a hold piramist nézte. And then I was flying. És repült. And I make two different pictures. És két különböző... Were you on the helicopter? Yes, I was on the helicopter. Igen, a helikopteren volt, és két különböző képet készített. This is the left side when you look at from the top of the pyramid of the sun. Ez az a bal oldala. Is this the moon pyramid? Yes, this is the moon pyramid. Az a hold piramid. This is from the pyramid of the sun when you make the picture. Tehát ez egy olyan kép, amit a nap piramis felől, a hold piramis felé nézve And then I make a picture from the south side. Pedig délről and this side, nézzük. It's the same side here, but they can see the perfect triangle. What is not visible. Igen. Tehát valójában nem látható csak felülről ezen a képen a hold piramisnál is, tehát ott is látható abszolút a formája a piramisnak. Igen. So also we have different types of sandstone terraces. Különböző homokkő teraszok vannak egyébként. This is the left side here. Is this the moon? This is the moon pyramid. Ez a hold piramis. This is the first archaeological section on the bottom of the west side. A nyugati oldalnak az alján ez az első feltárási pont. Another picture is on the top of the pyramid of the moon. Ez pedig a tetején. Where we find the steps. Ez pedig a tetején készült a hold piramisnak, ahol ezeket a lépcsőket fedezték fel. And they can see bigger terraces, smaller terraces. Nagyobb és kisebb teraszokat láthatunk. In the middle of the pyramid, a piramisnak a közepén we have these sections. Van egy másik szekció, ez mondjuk teljesen másképp néz ki. We can make it smaller, wait a second. 100%. No. Hmm? But you see, no. Oh, wait. Yeah, it disappeared. Disappeared, wait a second. 75. Yeah. Mm-hmm. So the first and the second picture are from 2006. Ez 2006-ból van az első két kép. And the last picture is from 2010, where we dig this section and we found the third terrace. Az pedig 2010-ből, ahol ugye tovább folytatták az ásást, vagy az ásatást. Between the blocks we found a piece of the tree. A blokkok között egy fát találtak, vagy egy darab fát találtak. We sent it for the radiocarbon dating. Rádiókarbon vizsgálatra elküldték. 10,360 years old. 10,000 éves. This is the temple of the Mother of the Earth. Ez pedig a földanya temploma. The pyramid that we have. So we also have the tumulus, but lots of the pictures are not visible. The tumulus, it's looking like this. Igen, nem töltődik be az összes kép, egyébként sajnos, de ez a tumulusról egy tumulus, kép. It's a circle hill. Ez egy kör alakú hegy. It's a common name for a tomb. Inkább egy ilyen síremléknek mondanák. And we know that we have on the 55th meter space room that it's connected with one single tunnel 5 kilometers from the tumulus to the city of Visoko. Where? On the tumulus, the room in the tumulus is connected with one tunnel 5 meters to the city of Visoko. Tehát tulajdonképpen van egy terem a belsejében, ami össze van kötve Visoko városközpontjával egy alagúton, igen. Egy 5 kilométeres alagúton keresztül. So it's Have you ever discovered that? with the georadar. Tehát nem tárták föl, csak egy georadarral tudják. Tehát sem a tumulusnak a belsejében lévő. Azért kérdezem, mert hogy én jártam ott sokszor, és nem mutatta, vagy nem tudtunk a belsejébe bemenni, tehát akkor ezek mind ilyen georadar eredmények. So I don't know what are not working, but they can't see the tunnel. I will do another thing.
tunnel. I will try later to enter in the disk to show you the pictures, but it's not going. What? No, it's already 4, so it's okay. You were talking no, too. The tunnel. I will not show. Already 2 hours gone. I hope this will work. I will. No. It's not working. What did you want to show with that? I do the old-fashioned way now. Just a moment. If this is not going like this, we will do it different. Moment. Can we have the gentleman with the German language? Now it will be interesting. Can you enter the Seagate? This one? Yeah. It's plugged. Seagate, yeah. Ja, welche machen wirst du? Yeah, okay. So open. Just open me the picture. Yes oder das? No, this one. Zweite. Ja. Ich mache es. Wie heißt das? Warte, ich mache. Und noch eine Fenster und dann kann gucken. Nee, ich will nur die Fotos öffnen, dass Sie sehen. Warte, wir probieren noch. Nicht eine... Nee, jetzt. Nee, nicht Foto. Warte. I want to show them. Egyes képeket nem tölt be, csak a felét vagy egy szükség. Sorry, it's not working, the presentation. What is the meaning? Can we open it? No, that's skip it or... I want to open. So, can we hear this one? Can we play it? Oh, it's. Köszönöm szépen. Köszönöm. So we use instruments in the tunnel. Explain them. Különböző eszközöket használtak az alagútban. We found 2 sections. 2 szekciót találtak. They are under the water. A víz alattiak mind a 2. Open. And the water is creating the negative ions. És ez az a víz, ami negatív ionokat képez. So we use equipment that we can dive. Valamilyen eszközt használtak, hogy le tudjanak merülni. So, and these parts of the tunnel are normally not visible. Ez a része az alagútrendszernek, ez nem látható általában. We have the orbs here. Rengeteg orb van benne. And then we decide to put the microphone in the evening. Ezért úgy döntöttek, hogy mikrofont tesznek be este, hogy fel tudják venni. To record what is happening in the evening, probably maybe the sounds, whatever. Kíváncsiak voltak rá, hogy mi történik, amikor nincsenek ott. And it was made it from the institute from Italy. Egy olasz társaságtól jöttek. We leave the instruments during the night. Egész éjszaka ott hagyták ezt a berendezést. And we came morning and then we was recording the things. We was re-listening. És aztán újra hallgatták, visszajátszották, igen, a felvételeket. So they heard the first one. Hallottátok az elsőt. This is the second one. Ez a második.
it working? No. Mindig. Well. Nobody was in the tunnel. Senki nem volt egyébként We put the equipment and we closed the tunnel. Igen, tehát, hogy ők bevitték az eszközt, lezárták, rácsukták, senki nem volt benne. This is the first time that I published in front of anybody. Senki előtt ezt nem mutatta egyébként még meg. Can we just play it again? Wait a second. Várja. Here's the third one. Ez pedig a harmadik. And now we are coming to the fourth one. Le kell ezt a hangot lassítani, vannak olyan programok, hogy minden effektus kikapcsolja, és akkor érthetőbbé válik, hogy itt mi zajlik. Tehát ezt le kell lassítani, ezt a hangfájt kb. 20%-ra, és akkor érdekes dolgokat fog
So Miklos wants to have the first one. The second one. The second one. Second one, please. The first one. You want to have again? Igen. He wants to have the first one? Das war alles nacheinander. We don't have the answer. What is the message? This is even the first Ha time. valaki értette esetleg az üzenetet, azt tudná fordítani? Attila, most mondd el, amit Attila Ez egy tömörített, rövidített hangfát, ezt le kell lassítani, vannak programok. He says that this is a zipped file. So it has to be Szét kell slower. nyújtani ezt a hangspektrumot, és akkor sokkal érthetőbbé lesz, hogy milyen hangok meg egyebek szólnak. Meg a másik, hogy tudja, hogy... It has to be slowed 20%, and then you will be able to... They try everything. They try everything. The Azt mondja, signs. mindent megpróbáltak a tudó. Ezt inkább olyan, mint egy fénynyelv, nem? Tehát, hogy... Meg a másik, hogy a piramis aljában van ez a víz, ami gyógyít, és az a 28 azt például tudja, hogy mi az összefüggés. Az az összefüggés, hogy a 28 kHz az a C14-es hang. Tehát ha az A hang az 432-re van hangolva, akkor az a 28 kHz, amit ők mérnek, az a C10, tehát a do hangnak a 10 és hogyha ezt vízbe belesugározzuk, akkor egy olyan gyógyító vizet kapunk, amit ők ugye lehet tudni vinni a piramis alól. És ezt a bizonyos C14-es frekvenciát használják a kor meghatározásra, mert egy csomó érdekes dolog kapcsolódik ehhez a frekvenciához. Tehát nem véletlen, hogy kommunikációra ez a hang, illetve ultra hang, mert nem halljuk, hogy már 20 kHz van. Tehát, hogy ezt a C14-es hangot használják a piramisban, ugye, amit a sugárzásban ők ott csinálnak, mert minden hangnak van, hogy milyen minőséghez kapcsolódik és mit tud, hogy ez a gyökércsakrához kapcsolódik, ez a C hang, és annak a 14. oktávban ez a bizonyos 28 kHz-től néhány hertzre eltérő hang, amit ők megmérnek. Le fogom neki És fordítani. ezért van, hogy a víz, amit ott a piramis aljában ők ugye lehet ide és itt is van palaszokban láttam, az például gyógyít, de sok mást is tud. Fantasztikus. Hát igen, csak nem mindegy, hogy egy hang éppen mire van, tehát ez a piramis is nem mindegy, hogy a C14-es hangban van hangolva, mert ők azt tudták precízen, hogy mit akarnak, és hát ezért van a vízben például ez egy gyógyító hatás is. Hát ezzel programozzák a vizet, amikor fölfelé megy a jel, tehát nem a lefelé, hanem lefelé is megy a jel, meg az ég felé is. És ezért van mondom, hogy a rádióizotópos kor meghatározásra is ezt a frekvenciát használják, hogy egy C14-es kor meghatározás. És ugye azt He just explained why the water is a healing water in the pyramid, because the 28 Hz, what you were talking about, the ultrasound, this is the frequency of the C14 sound, and this with this you can program the water. So it is a programmed water. Let's go back to the program that we finished. Miklos asked me about something new, and the picture here, it's the Olympic
Olympic mountain of Bielasnica. Miklós azt kérte, azt mondja, hogy befejezzük gyorsan az előadást. Miklós azt kérte, hogy esetleg valami újat is mutasson, és újról is beszéljen. Ez egy Olympic mountain, Bielasnica. Ez az olimpiai hegy. And it's behind. It's the altitude approximately 2000 meters. Körülbelül 2000 méter magasan van, vagy 2000 méter magas. Now I hope you understand, with the big bus you can forget it. Most igen, nagy buszt felejtsétek el, tehát azzal ide eljönni. And here in the middle of Norway we have a couple of necropolis from the tombstones. From the Middle Age. A középkorból rengeteg síremléket lehet itt találni, a semmiből gyakorlatilag. And the small hills from the old Illyrians, we call them gradina, small defending walls. And kis ilyen védelmi vonalak, amit az illírek tettek. And here's the necropolis in the middle of Norway. Azt mondja, hogy a semminek a közepén gyakorlatilag van egy városka. It's a huge, big energy spiritual place. Ez egy nagyon erős és különleges energiája van. Here, it's my daughter on the picture. Azt mondja, hogy kislánya van a képen. Because she's going with me. But we have different types of ornaments here also. És itt is többféle, különböző típusú sírokat láthattok. And then practically one obelisk is lying in the form of a cross and a normal one. És van egy kereszt alakú obeliszk és egy normális obeliszk, amelyik hát ugye fekszik a földön. Yes, on the other side, before this necropolis, we have another one. Aztán itt egy másik necropolis, másik also város, where I go and meditate. Ahol szintén nagyon erős energetikailag. Here, between the tombstones, they can see it. And before 20 days, I was searching for one obelisk. 20 nappal ezelőtt nagyon keresett egy elveszett obeliszket. And I found him. És végül megtalálta. This part is shaped like a human head. Amely az a része, mint egy fej, egy emberi fej. That it's standing on the shoulder, on the human body. Olyan, mint a válla lenne, amin egy vállon nyugszik. In the 1950 years, a professor for me found him. Azt mondja, hogy az ő professzora beszélt neki erről, mert egyszer már megtalálta. Symbol here, ezt a szimbólumot készítette róla. The cross with the head and the half moon with the roses. A félhold, a kereszt, illetve a fej motívuma. But on this right side, on the profile, it's a jobb oldalán. He didn't painted the sword. Ha alaposan megnézitek a képet, akkor ott egy kard van. And the symbol of the moon and the cross, it's here. This is the cross. Az pedig and here's the half moon. Ott a hold jelképe, illetve a kereszt, igen. Also, during the beginning of the archaeological work on the pyramids, the German Institute on another side found a small pyramid. Aztán amikor ugye a feltárását végezték a piramisnak, egy német archeológus talált egy aprócska piramist. And they bring it to the museum 2006. 2006-ban elvittek a múzeumba. And she was not visible all these years. And ezt azt hiszem, hogy nem állították ki, tehát nem volt látható. And we are talking about the Stone Age. Kőkorszakról beszélünk egyébként. So here's the presentation of the founds. Egyébként itt összegyűjtették a összes talált tárgyat. And this is where they hide the pyramid. És ott rejtették el azt a kis aprócska piramist. And here she is, with the flat area with the beautiful ornamented sides. Do you think that this is the pyramid, the Sun Pyramid, maybe? Maybe it could be, but look, it's some weird things. We are talking about the Stone Age, before the pyramids. And this is another thing what is weird.
másiknál. Én megkérdeztem tőle egyébként, hogy gondolja, hogy esetleg a nappiramis az ilyen formájú lehet, vagy hogy azt ábrázolták. Here's another one. Ott van egy másik kis piramis. Again hidden. Megint csak elzárva. With the swastika on the top. With the swastika. Az a horog kereszt motívummal a tetején. And the number 23 or 25. Igen, 25 vagy 23-as szám, amit jeleznek rajta. Yes. I make a picture from a different view here. Különböző szögekből csinált róla a képet. We are talking about ancient necklaces. Ősi nyakláncokról. In the modern period of different types of stones, like jade, obsidian, amethyst, whatever. Yes. And in the Stone Age, what they found in Bosnia, the beautiful necklaces from glass, pearls, and from different types of stone. From the Stone Age? Yeah, from the Stone Age. This is now at Palette time, and look how beautiful are they. Ez elég hihetetlen nekem is, hogy azt mondja, hogy kőkorszaki leletek között ilyen gyönyörű, különböző színes köveket, ékszereket találtak. Another example, the stones are from the north of Germany. You know, when you have the problem with the teeth, the young children, you put the stones around the neck, the brown stones. It's in the North Sea. You can find them in the North Sea. Azt mondja, hogy az Észak-Tengeren nem tudom milyen köveket használnak a gyerekekhez. Borostyán. And then the most important thing during the monarchy, during the Austro-Hungarian, when they found Illyrian tumulus over Sarajevo, they found the beautiful chair with the duck and with the pigeon on the top. But where did they found it? Over Sarajevo. Szarajevő környékén találták in a tomb, and she is so beautiful. Valamelyik síremlékben. So, and we are talking about the Stone Age. Kőkorszakról beszélünk megint csak. Ez, and is it from kind of metal? It's right? From a bronze metal, and it's in Vienna, in the main museum, and replica what they give it to Bosnia. But az you see how they precise work Bécsben van, de hogy csodálatos a kidolgozása. So. Igen, meg nekünk azt tanítják, hogy 1400-ban, hogy mikor találták fel a kereket, vagy... már látjuk, hát már a fáraó korában is volt kerék. You have your... It's in my backpack. So, in Visoko we found crystals in Bosnia. And this is one crystal, feel the energy. Just take it from one hand. Adjátok körbe, és próbáljátok megérezni az energiáját. Hozott egy darabot. Which part is it? So what I'm saying about the crystals, the part that you have in the hand, this is the crystals. This is pure quartz crystal. And what we say about the spiritual way is about the energy. And this is a crystal from South of America, from titkai. Can I say that? Yes, you can explain it. But can I say that from whom? Yes. I just showed them this picture is what we have. This is I have these crystals that they saw in the pictures, but this one in the hand is from South America. You can explain. But can I say that it's yes. from Donalandról? Yes. Csak engedélyt kértem arra, hogy elmondhatom el, hogy ez a nagyobb kristály, ez micsoda. Ő a dél-amerikai maja vezetővel, Don Alejandro Cirillo Perezzel van szoros kapcsolatban. Pár évvel, tehát ő általa beavatott maja sámán egyébként. Azt a kristályt tőle kapta, ez az, amivel dolgozik. Szóval szerintem az, hogy ezt most így körbeadja nektek, nem is beszélt senkinek egyébként róla, azért eléggé. Tehát próbáljátok megérezni, a földdel kapcsolódik nagyon. So we have the knowledge from the ancestors. So the first medicament is a crystal. Azt mondja, hogy igen? Yeah, so the first medicine is the crystal. They make a powder, they mix it with herbs, and they got modern medicines. You took the crystals and then
and absolutely in. I think I will not be able to translate anymore because it just put me up. So simply to explain. So tell me 3 words and then I will have it. Simply, the crystals was used in the ancient time. I explained to you. In the ancient time for healing. healing. Az ősi időkben használták gyógyításra. So the different frequencies that they have. Minden kristálynak ugye más frekvenciája van. But the quartz crystal is the purest one. A kvarc kristály az, ami a legtisztább. So this is some samples of the crystals that we have. Ez néhány darabja annak, ami az ő birtokában van. Yeah. This is when I'm digging them. Ő egyébként keresi őket, illetve kutatja őket. How they're looking. And now, how can I explain them? This is where they measure my B energy in the hand. Ez pedig van Debrecenben egy barátja, akinek van egy készüléke, ami a bioenergiákat méri, és ez egy fotó róla készült. It's a video actually, but I don't know how you can play the video. How can you play the video? No. It's not possible. It's a video, but it's not working. No. I can't find any symbol there. I hope. Where is it now? The German. But that's okay. You have a couple of more pictures there. No, it's okay. Wait a second. This was this. No. No, it's okay. Okay. It's Seagate. Can you see Seagate? Seagate basic. It's here. Okay. A dél-amerikai kristályhoz én nagyon-nagyon erősen kapcsolódom, és így, hogy elővette és kicsomagolta, én nekem már kakuk. Na de ennyire. Mutatnánk itt egy másik kristályt közben, ami nagyon hasonlatos, és a pilisből van. It's from the pilish, which is very similar to that. This is from the pilish. Yes. Just looking for something. He knows Pilish very well. We did some ceremonies there. Bocsánat. Szóval, hogy ismeri a Pilist, mert csináltunk is szertartást párszor ott. Hát amelyiket így vissza tudok idézni, az egyik az egy D-ring sziklán volt. Dobogókön. Illetve hát nyilván a szívcsakránál. Okay, they make a measurement about my energy. You can explain that. It's going hotter and hotter. They make the measurements of the energy. I don't know how to explain them in Hungarian language. For healing. Ez egy gyógyító energia, igen. Oh, it's for healing. But some of the guys said that seeing this picture, you will have a long life. We will see if I will have a long life. But the knowledge... You are... Yes, most probably. May I tell that how many accidents did you have? Yes, you can see, but you can explain the story about this video and another one? That they make the measurements, and they will see now. Tehát csinálták ezt a mérést a barátai, igen. And this is when I treat the people. És ez volt a normál, és ez pedig amikor gyógyít embereket, igen.
The hand is still there. Now the other side. Now the other, most a másik oldal. És hogy fényből van. Igen. Infraból. Bizonyítja. And I have only 2 tools. Két eszköze van egyébként, amivel dolgozik. The third one was the ancient knowledge. A harmadik pedig az ősi tudás. And I hope I will find it that they can understand finally who I am. Which picture? That one. Open. This is the Mayan elder that he visited Bosnia-Herzegovina. Ő a maja vén, aki Bosznia-Hercegovinát meglátott, Alejandro Cirilo Pérez. Yeah, we make 3 fire ceremonies. 3 tűzszertartást csináltak együtt. We synchronize the pyramids that they work together in the world through the Bosnian pyramid. Szinkronizálták a boszniai piramis segítségével a világ összes piramisát. And this is a part of the fire ceremonies, how we prepare it. Ez egy előkészülete a tűzszertartásnak, ahogyan előkészültek. This is on the plateau of the Pyramid of the Sun. Ez a nappiramisnak a platóján készült. So here he was talking about the ancestors, he was praying. Itt imádkozott, és az ősökkel beszélt. So here, these are unique pictures. Ezek nagyon különleges képek. With the team. A csapattal. Just a moment, we will do it another thing that it's not so boring. I'm going to show them. This is when we prepare. I was talking to Miklos, the fire ceremony on the stone spheres on the park. Ez a harmadik tűzszertartásnak az előkészülete a The stone sphere park is the key that kőgolyóknál. Hogy mondjuk szépen biztosan voltatok ti is ilyen hatalmas, óriási kőgolyók. Igen. Az a világon mindenhol. Az a sámáruhája, amiben ott van? Az a sámáruha? Ez a sámáruhája egyébként. Is it the shaman dress of the Andro? This is the shaman. This is not the shaman dress. This is the elder dress, the chief dress. Ének ruhája, nem pedig a shaman. A shaman has a different clothes and the Mayan elder has a different. But if you don't belong to the tribe, you can't prepare the fire ceremony. Hogyha nem tartozol a törzshöz, akkor ugye nem vehetsz részt a tűzszertartásban. A vének indiának is ugyanígy hozták ezt a ruhát, igen. Azt ismerem. And this is Geronimo, his next elder. Yeah. Geronimo, and this is me aki következő when lesz, I prepare. And I didn't know why. You explain them. Hozzá kell tenni, hogy
ő nagyjából ekkor került tudatába annak, hogy ő hozzátartozik ehhez a törzshöz, tehát ő úgymond véletlenül került, vagy lett a tolmácsa, vagy a kísérője a Donál Andrának, és közben derült ki, hogy ő része a csapatnak és a törzsnek, és hogy igen, és hogy neki is részt kell vennie. You know, and then the change happened here. Itt történt meg a változás. This is the owner of the stone spheres. Ez a... He meditated with him. Ez a tulajdonosa a kőgolyóknak, vele meditált. And this is my initiation. Ez pedig az ő beavatása. And my stupid I was not there. You invited me, but I refused. Yes. So, Életem végéig fogom, hogy meghívtak, és nem mentem el. so I tried to find sure about, they can see the necklace of the Mayan elder. És meg akarja Obelisz nyakláncot, igen, itt ott van a nyaklánc a napádban. She is older than 1500 years. 1500 évnél is öregebb az a And the crystal that I gave them, it's also around this years. Az a kristály is ilyen 1500 éves körülbelül. 6 elements are from the earth, and for the seventh one, even NASA couldn't find the answer. 6 elem abból földi eredetű, de van egy hetedik, amit kaptatok, amiről nem tudják a választ, hogy honnan van. Yeah, it's got it. So, and the last thing that you can understand the connection, I don't like to show the picture, not even you saw it. You saw my daughter. Itt a kicsi lánya, igen, rajta, a feleségével, igen. They look each other 5 minutes. 5 percig nézték egymást. But not the blink in the eyes. Azt mondja, hogy még a szemük sem rebbent. So she's the connection with his son, and I'm the connection with him. Neki van kapcsolata ugye a Donál Andróval, és a következő generációja az ő fia vagy unokája, Geronimo és a lánya között. So tehát ők veszik át a stafétát. I use the necklace and the crystal for spiritual things and for healing. Igen. I use the crystal and the spirit and the necklace for, how you can say, to feel the vibration and that I can heal. Tehát azt a követ, amit körbeadott, illetve a nyakláncot használja arra, hogy érezze tehát használja a gyógyításra, és hogy érezze az energiákat. Also, during the visit in Bosnia, I bring the people to the Dervish monastery. Az ilyen látogatások idei a dervis kolostorba is el szokta vinni az embereket. It's a family, they live in Bosnia till 700 years in the past. 700 éve ott élő családról van szó. And they are still living persons that they have the knowledge of the past and the spiritual life. Thank you. In the Dervish monastery? Yes, the persons, they're still alive. This family is still alive. Tehát a család az még életben van, és ők ugye a spirituális tudásnak a birtokában vannak. I prepare the pictures, but it's not visible because they have the signs of the symbol of the snake, languages and everything. Nem tudja, mert nem tölt be azok a képek, de ők is ilyen szimbólumokkal dolgoznak, mint például Bring the people during the main, when you can see when they pray. The main pray, you can professor doctor in the university. The main dervish. Ismeri a fődervist, és engedni, hogy akkor, amikor, tehát hogy akkor is látogassák őket, amikor imádkoznak, például. And also on the end for small groups, if they want to visit Bosnia, I build a small apartment at my home. És hogyha kisebb csoportok
esetleg, vagy kevés ember érkezne, ő lakásában éppen most lett kész, épített apartmant, hogy ott is meg lehessen szállni. Tehát kisebb csapatokat esetleg tud majd fogadni. If they have questions, they can ask me whatever they want. I didn't plan so long, but... Azt mondja, nem tervezte ilyen sokára, but... Elevators, how is it to go out? Is this one to go out? Close. This one. Szeretne neked valamit mutatni. Close the presentation. Great. Yeah. Shall I promote you to the picture from the obelisk and the dragon? It's here. Yes. So this is your obelisk. Yeah. And this is, I made some mystical words and symbols in the obelisk. And after here is the dragon and the lady's neck, and here is bigger than your dragon. Yeah. What do you think about it? It's beautiful. Mm-hmm. Yeah, it's a hidden message. This is the dragon, the face. Yeah. But here is in smaller, Yeah. like the neck. If you like, It's a sign. Here. Yeah, if you can see. Yeah, it's a sign. You need water. Take mine. Take mine. I need to go out to the toilet. No. You will translate. I want to go to the toilet. Valaki tudna esetleg helyettem fordítani egy kicsit? Nekem muszáj lenne egy picit a... Sami, ott a Kamil angol tanár. Miért nem ő fordított? Nem akart ezt a Nekem nincs akkor a tárgyi tudásom, mint nekem. No. Nem kell az jó. She will translate. Nice to meet you. I'm Tommy. Sanel, nice to meet you. I hope you will manage. Try to. You try to. Okay. Please speak slowly. I will speak slowly. It's no problem. So Short sentences. whatever they want, they can ask me. Akármit, amit szeretnétek kérdezni, akkor kérdezzetek tőle nyugodtan. It doesn't happen how I wanted with the presentation, but Nem így tervezte ezt a prezentációt? the other pictures that I wanted to show to you, De voltak képek, ugye, amit meg akart mutatni. I will send it to Miklos email, Átküldte Miklósnak e-mailbe, and then he can post it, és majd tudja posztolni, vagy megmutatni that nektek. you can see all of these pictures what are missing. Úgyhogy minden olyan képet látni fogtok, ami most itt hiányzott. But now I'm open for the questions, and if I'm able to answer the questions, I will Most try to nyitott a answer. kérdésekre, és ha tud válaszolni, akkor válaszol nektek. Felsorolná újból az energiákat, skalár, stb. Can you count again the different energies, scalar, wave and You mean the strongest? a legerősebbre vagy kíváncsi? All of the frequencies, energies, We have the electromagnetic field. elektromágneses mező, 28 kHz, 28 kilohertz. Yes. 28 kHz-el, We have the ultrasound aztán van az ultrahang, from 28 28-tól till 42. 42 kHz-ig, We have the negative ions in the tunnel aztán a negatív ionok tartománya, from the entrance. So the tunnel from the entrance to the pyramid of the sun, the length. We have A a napiramis bejáratától, From the entrance to the pyramid, it's 2.9 Ja, kilometers. 2.9 kilometers. 2,9 km a bejárattól a And we're napiramisig, making the measurements during the tunnel. és akkor ez alatt a szakasz alatt megcsinálták a And we méréseket, have different values. és különböző of the negative értékeket ions. kaptak a negatív ionokra. So they are starting from 10,000 negative ions per cubic centimeter. Egy köbcentibe 10,000, 10,000, 10,000, mi volt? What is the measurement? Negative 10,000 ions negatív ion per találtak egy per köbcentiben. per Yeah. cubic centimeter. Per cubic centimeter till over 70,000. És ez egészen 70 000-ig ment a We have mérés. a Bovi scale.
aztán van egy ilyen bóviskálájuk. We have normally 25,000 bovies. 25 000 bóvisz. On some places over 50,000. De néhány helyen ez 50 000-ig felmegy, 50 000 bóviszig. We have the Schumann resonance. Aztán van a Schumann rezonancia. 7.83 Hz. 7,83 Hz-től. Good for the spiritual development. Ez jó a spirituális fejlődésnek. And we have the scalar waves. És akkor van ez a skalár hullám. What is investigated by Tesla, Nikola Tesla? Tesla, yes. Yeah. We have lots of things, so I told you I could speak more than 24 hours, but több mint 24 órát tudna erről beszélni. For me, the best thing is that the people organize themselves and they come to Bosnia. A legjobb az, ha az emberek így összeszerveződnek és eljönnek Boszniába. To see it personally, to feel it personally. Hogy megérezzék személyesen, lássák, érezzék személyesen. And then we have more time to speak there. És ott több idő lenne beszélgetni. And it's not the same thing what I show you on the pictures and. Ez nem ugyanaz, mikor így képen keresztül mutatja. So you don't see it personally. Tehát, hogy ezt személyesen kell látni. Szeretném kérdezni, hogy tudom, hogy a Maja főpap mutatott neki még 6 másik piramist ezen kívül, amit ismer. Is it true that the Mayan leader, shaman maybe, showed you 6 different pyramids? We have altogether 5 pyramids. Hát összesen van nekik 5. We found 2 others. 2 másikat találtak. And we still investigate another pyramids. És akkor only one? We have 5 that we know. Yeah. 2 others, what you have found? And we found another one also. But és akkor még egyet így kutatnak, még egyet. A piramis körzetben van, vagy ez egy teljesen másik helyen? Is it around the 5 pyramid, yes, or in a different place? Nem, ott van körülötte. Ott van az 5 piramisuk körül. But I'm sorry, I'm not the chief of the foundation. I'm not Professor Semir, you know. Hát ő nem professzor, nem az alapítvány főembere. And he speaks about these things. Tehát ő tudna igazából jobban beszélni erről a professzor. So I can say only, yes, we have them, I know where they are, but... Tudja, hogy van, tudja, hogy hol vannak, de... But the publishing and everything is the name of the founder, what we say. It means he needs to publish. Hát ő az, aki majd publikálja igazából, az ő nevéhez fog fűződni. They can ask me whatever they want. De bármit kérdezhettek még, amit szeretnétek. Igen? Van ez az ugráló mecset, amit mutatott. There is this jumping, so to say, jumping mosque. Okay, the moving mosque. Moving, okay. Yeah. On top of the hill. But why you were referring to as a she? Yes, I have also recognized. Why is a she? Every talking about it. Every mosque, every pyramid is she for you. It's a Bosnian pronoun, you know. We don't say an object, it's she. As a female? It's like a female. Úgy utalnak rá Boszniában mindig az ilyen dolgokra, mint női jegyekre. If I say this mosque, it's not a good word. It means it's a difficult word. It's hard. Yeah. So it means she. But there is a special meaning for them. No, it's just. We have also what the people don't know in the history. What they don't know in the history. We have 4 different places in Sarajevo in the city. Places? No, 4 different places. Van 4 különböző hely Boszniában, Szarajevóban. Not even Miklos saw it. I never showed it to Miklos. Még nem mutatta Miklóséknak sem. For example, in the past. Például a múltban. For 100-200 years. 1000-1200 évvel ezelőtt. Lots of people had different kind of problems. Sok embernek különféle problémái voltak. And we are a state during the centuries as a multicultural land. Hát és ugye az évszázadok alatt ők ilyen multikulturális nép lettek. So we have a tomb of 7 brothers. 7 testvérnek van egy síremlékes sírhelye. In Sarajevo it belongs to the Muslims. Szarajevó ugye a muszlimokhoz tartozik. It's in the part where the Roman Christian lives. De van olyan része is, ami meg a római kereszténység. Then we have the old Orthodox Church.
Aztán van egy régi ortodox templomuk. We have the Francis Monastery of the Saint Padua in Sarajevo. The Francis Monastery of the Saint Padua. Francis. Francia. Vagy Ferences, oh sorry. Ferences rendi. And the synagogue. Synagogue. The Jewish synagogue. So, if you are sick, for example, or you couldn't have children, or whatever. Ha beteg vagy nem születik gyerek, vagy ilyesmi. It was common that the Roman Catholic priester or the Orthodox say, look, you need to go to the Muslim tomb and pray and give them money. Érdekes, hogy az ortodox, meg a keresztény katolikus pap is azt mondja, hogy menj a muszlim helyére. Or the Muslims go to the old, we say Orthodox church, you know, put the candle and pray that you can be pregnant. So it's és érdekes, tehát nagyon össze vannak ők kötve, mert például a muszlim vezető meg azt mondja, hogy menj az ortodox templomba, gyújtsál gyertyát. Tehát, hogy nagyon-nagyon össze van a különféle vallási kultúra kötve. There are so many connected with the spirituality that it's not possible. Nagyon sok részben kötődnek a spiritualitáshoz. We don't have simply the answers. It's simply from the past. Tehát ez egyszerűen a múltból jön. Folytatódik továbbra is a feltárás? Tehát itt az alagutakra értem. Is it going on to investigate the tunnels in the future? We still investigate the tunnels. And igen, még mindig kutatják. And before a couple of days we found the tunnel 6, around 6. Azt mondja, a napokban találták meg a 6. So we are working in the region where the new park is in the valley. Olyan területen dolgoznak, amilyen New Park. Ez egy új park a területen. On the other side, this is the old tunnel. We have a valley, and van that side of the hills we have tunnel around 3, 4, 5, and we found the 6th one. Okay. So we have lots of tunnels, and we investigate them. Sok ilyen alagútjuk van, hát folyamatosan kutatják. Azt mondja, hogy van egy alagút, aztán egy völgy. And after the valley? What is it? No, it's connected on the valley. Ja, össze van kötve a völgyön belül. Towards the pyramid of the sun. A nappiramisnál, igen. Tehát ezek az alagutak össze vannak kötve, most a 6-at kutatják. Vagy találtak, igenis. Questions? Miklós? A nappiramis belül tudsz valamit mondani. Can you think about some pyramid inside? The only thing what I can say, we use a georadar. Egy georadar. Entrances. Tehát ismerik a bejáratot. We saw the rooms. Látták a termeket, a helységeket. Connected with tunnels at 90 degrees and 45 degrees. 90 degrees and 45 degrees. 45 meg 90 fokos szögben is vannak alagutak benne. We use also a satellite 2005 aztán from ilyen the NASA. A NASA-tól származó ilyen szatellit, minek mondják azt? Műholdat is használtak. We proved the existence of the tunnels. Hát be is bizonyították, hogy léteznek az alagutak. 2010 we have the researcher from Austria, Klaus Dona. 2010-ben Ausztriából jött egy kutató, Klaus Dona. Except to Semir, to the founder of the foundation, he never said to the other one which kind of instrument did he use, because on internet. Semiren kívül senki nem látta, hogy milyen eszközzel dolgozott, de. Because on internet you can find one picture that he used for the presentation, and there was with different colors where are the tunnels and the entrances. It's like a picture, and it was possible to see where are the different tunnels and where are different exits and entrances. Az interneten láttak róla képet, és az alagutaknak különböző színük volt, tehát mint egy képen így be volt különböző színnel jelölve. Which kind of instrument, I don't know. De nem tudja eszközzel, ő csak a képet látta, nem tudja milyen eszközzel. 2006 I was working with the LGA German Institute for agropedologically for georadar analysis.
LGA Institute from Germany. 2006-ban Németországból jöttek, német intézménytől. It was Professor Dr. Andreas Hasenstahl. Ez az Andreas Hasenstahl volt a vezetője. We scanned one part of the north side of the pyramid of the sun. A nappiramis északi részének az oldalát szkennelték. We followed the tunnel. Aztán követték az alagutat. We came in the field, and we found where the entrance is. Aztán eljutottak egy területre. But it's a private land. Ja, hogy az már magánföld volt. Magánterület. And the owner charged a lot of money from the founder, and this is the reason why we didn't open. Ja, és nagyon sok pénzt kért, vagy számított volna föl a föld tulajdonosa, ezért aztán ők már nem kutatták tovább. So this is what I can say about the pyramid of the sun. Ennyit tud mondani a nappiramisról. Also, we know through different kind of legends. Aztán tudnak különféle legendákról. Before the Second World War, lots of people go inside on the hill and came outside in the city of Misako. A második világháború során sok ember vagy felment a dombra, de aztán a városban jött ki. And on the main tunnel entrance, on Ravne tunnel, that we have the entrance, we have the Second World War. The villagers, they say two German officers, Nazi officers, SS officers, came to the tunnel, they go inside, and the people from the village was waiting them for the whole day, they never came out. A második világháború idejében volt, hogy 2 náci tiszt bement, de aztán a falusiak várták, hogy jöjjenek ők, és egész nap nem jöttek ki, tehát nem jöttek ki később. Nem jöttek ki. Is it a kind of dimension shifting area? Could be. Tehát, hogy valami dimenzióváltós terület lehet ez? Like you see, maybe the gate for communication between the worlds. Vagy kommunikációs tér különböző világok között. 5 years ago, when you were walking up on the side of the pyramid, there were cables. He's got photos about these cables. What was the purposes of this? We know that on the top of the pyramid of the sun, on the top. A tetején, a nappiramis tetejére? Nem? Oldalán, megyünk föl, on the western or maybe the northern side are cables. Where the room is, this is the old cable. This is the old cable that we use for investigation. Vagy a vizsgálatokhoz használták a kábele, a speciális kamerákhoz. Lehetett azról valamit tudni, hogy végén mi lett az eredmény? What was the result of this investigation? That we have a room down behind the blocks and van egy terem így a blokkok mögött, tehát a kőtömbök mögött. Size, maybe? It's only a private question. You shouldn't. If you don't want, you don't have to answer. Are these pyramids inhabited or not? Why is it? Why cannot we enter in it? Is it the reason that we cannot enter it because they are inhabited or not? No. We know during the archaeological excavations we have 4 different civilizations, but going from the 4th till the first, the second one, it's the Stone Age, now at Paleo time. The second pyramid? Yeah, no. The second civilization. Oh. We know that the second civilization, the Stone Age people, use the tunnels. Azt már biztos, hogy a kőkorszakból a második civilizáció használta ezeket az alagutakat. They cleaned the tunnels from mert ki is voltak tisztítva. From pottery, bones, weapons, tools, everything. Aha. And they fegyverek, használati tárgyak, minden. They start again from outside with the conglomerate. It's like a sand from the rivers. Transport from outside the conglomerate again inside the tunnels and start to close the existing tunnels. And close it with dry walls. Konglomerátum, mi az magyarul? Igen, tehát a különböző fajtájú kövek. How do you say at the end of the
Information, what was the end of it? Drywall. It's a drywall. It's closed the tunnel. It's Jó, hogy lezárták az alagutakat. Drywall means we have stones, different types of stone. They put one on another one. They build the wall. Ja, egymásra rétegelték, egymásra rakták a köveket, és aztán lezárták, azt mondja, lezárták az alagutakat. So this is what we know from official sites. Tehát hivatalos oldalról ennyit lehet tudni. And not official? What we know only probably maybe in the past that the permits was used for the observation of the universe. Tudni lehet az az, hogy a múltban már arra lettek használva a piramisok, hogy kémleljék az univerzumot. So the first they are the observation point and the second thing energy. Hát meg energia előállítására. But they didn't use them to live inside and arra nem használták, hogy éljenek benne. Not always, maybe, or sometimes they were what in. They say probably maybe during the Stone Age that the people used the tunnels and outside they make agriculture. Lehet, hogy arra gondolsz, lehet, hogy arra gondolsz, hogy a kőkorszakban úgy tartózkodtak benne, mentek, de mezőgazdasági tevékenységet kívül folytattak. Oh, and it doesn't think of humans, but for extraterrestrial or the creatures from other worlds. Look, in the tunnel we have the orbs. The orbs. Hát láttátok, voltak orbok benne az alagutakban? Listen, I was researching alone in the tunnels in the beginning. I spent először egyedül kutatta, egyedül töltött időt benne. Hours and hours. Órákat. And sometimes I was not sure, És néha nem voltam benne biztos. But it was weird. De elég rémisztő volt. I had always a feeling. Mindig volt egy olyan érzése, that something is present there. Hogy valami még jelen van ott. And sometimes I hear some strange voices. És néha még hallott furcsa hangokat is. But I was alone in the tunnel. De hát tudja, hogy egyedül volt. So it means I don't have the answer what happening, Tehát mai napig nincs válasz, hogy mi történhetett on the beginning, to explain all of them, my transition. I start because I study archaeology and history. Hát ezért kezdett aztán régészetet tanulni, meg történelmet. From 2006 to 2008. 2006-tól 2008-ig. There was some visitors always because of archaeology. Volt néhány látogató, archaeology. They came because of the archaeology. Hát igen, tehát a régészet miatt jöttek. 2008 came 3 ladies from Hungary. Aztán jött 3 hölgy Magyarországról. Yes. Oh, sorry. The people, the workers, they call me, Sanel, can you go outside because 3 ladies, they want to go inside in the tunnel and can you make a guided tour? Hát őt kérték meg, hogy tudja delegálni őket, vagy vezetni őket, mert a 3 hölgy be szeretne menni. And I go outside and I say to the ladies, look, can you wait a little bit because I need to finish the science work. And when I finish this, I will bring you inside and explain you the archaeology and the history. Science work? The science. Azt mondta, hogy hát igen, ő folytatta meg, fejezi ezt a kutatását, és akkor utána beviszi őket. And one of the ladies say to me, look, you're not interested in archaeology. És akkor az egyik hölgy azt mondja, hogy hát őt nem is érdekli a régészet. I was looking here like through the window. Átnéztem rajta, mint az ablakon. What are you here? Why are you here? Akkor miért vagy itt? Because the energy. Hát az energia miatt. And I started to laugh. És akkor elkezdett nevetni. And she asked me a lot of times, do you feel the energy? És akkor sokszor megkérdezte tőle, hogy érzed az energiát? I always say like a dead horse. Like a dead horse. Ja, mint egy halott ló. Dead horse. And she always says it's something connected with you. És azt mondja, hogy valami kapcsolódik hozzád. And I realized during the years later what was the connection and where I am. És akkor az évek folyamán aztán már elkezdte érezni ezt a kapcsolódást. And the lady that she told me this. És a nő, aki ezt mondta nekem. There she is, she translated. Ő volt a hölgy, aki fordított idáig. So Andrea is one of the ladies. It was Palma and Easter. So you have a living witness. Visszajöhettem, gyere nyugodtan. Like a dead horse. She knows best the transition that I make.
Szóval végül is, igen, az átváltozását azt neki is köszönheti. Ezt a hangfelvételt, ezt a piramisba vették. Have you recorded these records in the pyramid tunnels? In the tunnels, igen. Hát ez mutatja, hogy nem voltok egyedül, csak nem bírjuk meg. Igen. Are they, or can they be different civilization from the universe? And maybe we can hear the sounds of them? Again? You want to hear the sounds again? No. We would like to see the signs. For what you said that it's the German one, but we would like to prove it's a Hungarian. Okay, wait. I hope he's download. Yeah, wait. Visszaszeretél ülni. Nagyon én annyira sajnáltalak szegényként. Hogy? De jól csináltad. Pedig nagyon ügyes voltál. Is it working? Yes. Azt azért elmeséltek, mert ez érdekes volt nagyon, hogy ő hogy ébredt föl. Tehát tényleg az volt a történet, hogy ő mindig azt mondta, hogy léci, ne kiabáljatok, ne adjatok ki hangot, ne csináljatok semmit, és hárman voltunk kint a tumulusz környékén, amikor azt mondta, hogy jó, ti csináljátok, amit akartok, én elmegyek, csak ne legyetek hangosak, mert kihívják a rendőrséget ránk. És hát mi egy ilyen nagyon spontán ceremóniát csináltunk hárman, amiben hangokat is adtunk ki. Nem hangosakat, de volt egy frekvenciája, és egyszer csak ő belealudt egy kicsit, távolabb volt, és egyszer csak felpattant a székről, és azt mondta, hogy Andi, és mondtam, hogy de nem voltunk hangosak, de Andi, tényleg, hogy hidd el, hogy mi próbáltunk nagyon halkan. És azt mondja, hogy nem tudom, mit csináltatok, de én azt hiszem átmentem egy másik dimenzióba. Mert hogy azt láttam, hogy egy körben álló emberekkel fogjuk egymás kezét, és fehér ruhában vagyunk mindannyian. Jobbról balra olvassuk az első, You should read it from the right to the left. They say it's a German. So he is the expert. The Hungarian. Németül mondja neki. Hungarian erste alphabetic character is S. So the spirit. Minus Hungarian, das heißt spirit, we got. Yeah. S sound. S. Yeah. This time he needs to call Albert and Friedrich Clara. They were here last year. They are my friends. Közelebb megint hív meg a Gábort, meg a Friedrich Klárát, mert ők a barátok. És össze is lehet vonni karaktereket. És volt ilyen szó. Fordítatott, hogy össze is lehet vonni, tehát valamikor egybetűre még egyet. Characteristics can be combined, yeah. C betűn. C, letter C. C or the direction, what we see. Utána jön a egy K, jön, You know, you can say to them, I give the people a unique tours and experience. You know, what others, agencies or whatever don't give you. Mondja, vannak emberek, akiknek az elérhetőségét meg tudja adni, hogy akik ehhez értenek. Z. Sound. This is the typical thing. U, long U. K, letter K. Következő egy összevont valami, az is
K, utána jön egy S, aztán jön egy D. But these are not vowels, but consonants, I think. These are all consonants. D. A következő az egy J lesz. Still alive? There are more questions. Van-e még kérdés? What is the connection between the moon and the sun pyramid? Connection, yes. Relation. They built from the same civilization. Ugyanaz a civilizáció építette. But the pyramid of the sun is the oldest one. Hát a nappiramis a régebbi. And the difference is the materials. Az anyagában különböznek. So the pyramid of the sun, she's built from geopolymer concrete beton blocks. Geopolimer betonblokkokból épült a nappiramis. Shape like the Cheops pyramid, almost. Olyan alakja van majdnem, mint a Cheops piramisnak. And she's the oldest archaic pyramid in the world. Hát ez a legősibb piramis a világon. And the other four are terrace pyramids. A másik négy az ilyen teraszos piramis. Built from sandstone. Built from sandstone. Homokkőből épültek. And this is the difference. Na ez a különbség. Tumulus, it's built from sandstone. A tumulus is homokkőből. But Miklós would like you to say some words about tumulus. Why is the importance of tumulus? Why is it important? Because the civilization that they create the cubes, the people that they create the Cheops pyramid, they live in a village, in an object 5 kilometers far away from the pyramids. Azok az emberek, akik építették a Cheops piramist, azok 5 kilométerre laktak a piramistól. And we have the same situation, 5 kilometers. Nekik ugyanaz a helyzet. 5 kilometers far away from the pyramids is the tumulus. Hogy a piramisoktól 5 kilométerre van ez a tumulus. And he's connected with one single tunnel to the tunnel labyrinth in Visoko for the pyramids. Egyetlen alagút köti össze őket. And we suppose on the 55th meter, 50? We have the room, the chamber. On the 55th meter, the tumulus, the altitude is 60 meters. And the 55th meters from the ground zero to ja, the 55th a meter. föld alatt ez a 55 méterre van. Ha jól fogod in this tomb, we suppose maybe tomb. Azt feltételezik, hogy ez egy sír. Could be also a temple. Vagy lehet egy templom is. That we will reach the answers who and when and for which purpose the pyramid. Hát most keresik, hogy akkor milyen célból épült, kik építették. So this is what we suppose. Hát ezt reméljük, vagy ezt feltételezik. Bocsánat, ezt feltételezik. Hogy talán ez. Could it be seen by a satellite or were you there? The tunnel. With the georadar. Egy georadarral lettem. We use a satellite 2005-2006 from NASA. 2005-2006-ban műholdat használták, aztán azt a georadart. Sanel, 6 évvel ezelőtt, amikor voltunk a tumulusnál, ki volt szögelve. 6 years ago when Miklós and the group was there. És akkor az a hír járta, hogy ott egy tumulus. Magas növés csontvázat találtak. There was an information that very high skeleton were found. Not a skeleton. We have on the top of the hill a tomb. Hát a hegy tetején egy ilyen sír emléket találtak. From the Middle Age, from the battle between the Ottomans and the középkorból származik a török és a the length of this person török harcokban. It's longer than 2 meters. És hosszabb volt ez a sírhely, mint 2 méter. And during the archaeological excavations through Bosnia, ez a régészeti ásatások. We found the tombs of the Bosnian Middle Age soldiers. Ilyen Bosznia szerte, ilyen boszniai katonák sírját találták. We know that the Ottoman Empire, when they came to Bosnia, és tudják, hogy amikor a török birodalom elérte Boszniát, they described the Bosnian soldiers. Describe them on the horses, the equipment, how shiny it was. Yeah. Leírták, hogy néztek ki a katonák öltözete, a felszerelésük. How tall they was. Milyen magasak voltak. But we didn't realize till we didn't find the tombs.
you know. De nem találták meg a and in one sírokat. tomb we found a ring, you know, it's 3 centimeters. Találtak egy olyan gyűrűt, aminek viszont az átmérője 3 centiméter volt. And the sword, it's heavy more than 20 kilo. És a kard az meg több mint 20 kilós volt. And they say they use the sword like a toy when they. És úgy használták ezeket a kardokat, mint egy játékot. So imagine how. Csak képzeld el, hogy big the Bosnian soldiers was. Hát mekkorák lehettek a boszniai katonák? Az a sír az ott volt, legalábbis kiszögelés, ahol végül elindulunk fel a Tumuluszra. The tomb was there before you go up to Tumulus, on the lower side. It is in the lower part. No, it's on top Rakalia Hill. It's on amiről the top, beszél, az it's going a tetején van. But he would like to know, it's down before you go up. It's down. On the right side of the tumulus we have a regular cemetery. A jobb oldalán ilyen teljesen átlagos, hagyományos temető van. He needs to show me the place. You know, Azt mondta, meg kéne, hogy mutasd a helyet, hogy mire gondolsz. Mert amiről beszélt, az a hegy tetején van. Amiről te, az meg lenn. But it's down. But he's searching for the picture or the image of it. Back the picture, the last picture, because he's writing it down. Just a moment. A két piramis között a vízáramlás, hogy és a nappiramis között. Hogy honnan, hová? Igen, hogy össze vannak kapcsolva a vízzel. Igen, igen. Can the lady have a short question? Just a moment. Okay. Kérdezzetek nyugodtan ti meg. Igen, csak most egy pici időt kért. Keresi a helyet. Most megmutassa neked. Where? Mikos? Which part? Melyik rész az, amire gondolsz? Here is the cemetery, here is the tomb on the top. A T-betű előtt van. Before the T letter, in front of the T letter. No, I don't know that we have it. Hát milyen T betű előtt? Nincsen más T betű. There's no any other T. A T-betű előtt. It's not a tomb, this is the excavation. Az nem egy, az csak egy ásatás, az nem egy sír. This is the entrance plateau. Ez a bejárati plató. Az, jól mondom. Még a Dezső is neki is megvan a fotója. Jó, de mit láttatok ott, hogyan? Hát ott egy sír volt inkább. Óriás sír. Egy óriás sír. Még egy óriás sír volt, de még a Dezsőnek. Dezső also has got a photo of this part. And they suspect that maybe there's a tomb, a very, very big tomb there. I don't know, I need to see. So many orbs. These are my pictures. I post them on the temple of the Mother Earth. The blocks. These orange lights. Original pictures, yeah. I'm just searching. I could use even this one on the beginning. This is the footprint. Miklos, this is the footprint that we found on the pyramid. Na, itt van egy lenyomat, amit találtak a piramidban. Is it kind of stairs? And this is no. Or layers? You know this person? Ismeritek-e ezt a személyt? Szakácskámban.
Yeah. De mondod, ez még mindig a batéria. Nem, ennél több lesz. Jöttek, nagyon hallatszik benne. Igen, nagyon hangosan beszél. Szólj neki. Nagyon. I don't have the picture here. Keresem a képet. I don't have the picture of the tumulus. Nem találja a tumulusra. Okay, he's searching for the picture, his own picture. Question. What was your? The question was that the streaming direction of the water between the sun and the moon pyramid. What is that? From the moon pyramid to the sun, or vice versa? We have rivers. We have a source. We have a source that the Van egy water is forrás. coming from the moon pyramid to the one source where we can refuel the water. So the science think that the pyramid of the moon was a water cistern in the past. Talán a holdpiramis lehetett egy ilyen vízrendszer, mert onnan van forrás. Tehát onnan indul a forrás, a vízforrás. And is it going to the sun pyramid? No, it's going in the direction to the sun pyramid, but it's Annak coming az outside irányába before the megy. river Foinica. It's a De water aztán source. kijön. It's a water source where you can refill the water from the pyramid. Aha, tehát onnan az egy ilyen vízforrás, a holdpiramis egy vízforrás. De csak a nappiramis irányába megy. Aztán felbukkan. Can we make it? Till 7? Till 7, 5:20. Yeah. We need Quite to late. We need to go to Attila. Is there more questions? Van-e még kérdés? Just a minute, Miklós General. has got. Néma, 20. Majd elküldöd neki. Fáradtak. Tervek, hogy milyen irányba tervezik a következő időszakot, mi a fő cél, irány? What is your main direction, purposes for the future in investigation, maybe? Oh, look, I'm talking now about the founder of Professor Semir. His goal is to reach through the tunnel the pyramid. Hát a professzornak az elsődleges célja, hogy az alagutat feltárja a piramison át keresztül. The last 5 years I changed a little bit the direction of my life. Hát az utóbbi 5 évben inkább a saját élete irányába ment. Sorry. Right now. Most per pillanat. I'm still a member of the foundation. Még mindig az alapítványnak ugye ő még egy tagja. And I'm working as a guide in the foundation. Hát vezetőként dolgozik my title. I'm a guide. Az alapítványnak. Ez az ő But feladata. at the same time, I'm a licensed guide for the Federation of Bosnia-Herzegovina for half of the state, for the Federation, for 10 cantons. So I have a company and I'm a licensed guide. This is not a tomb. Hát ő egy minősített... This is the entrance plateau behind the... Ez mögött, a tábla mögött. Behind the tábla, it's the entrance plateau. It's the entrance Ez plateau. a bejárati plató. I have the pictures from 2006. Na, Dezső, olyan kép, ahol kiszögelni. It's up the hill, the tomb, not down. So I'm a company as a tourist guide, a licensed tourist guide. So Ő egy ilyen minősített vezető a turisták számára. And the decision was if I work only for the foundation. És az volt a döntés, hogyha ő az alapítványnak dolgozik. The first thing, I can't earn enough to feed myself and the family. Akkor I can't earn so much money. Nem tud annyi pénzt keresni a családja And számára. then I make the decision to make the state exams. State exam? Gondolt, hogy az államvizsgát. And I combine now my passion, the history, the university with archaeology, with guiding. És akkor összeköti a kellemest a hasznossal, hogy a régészeti munkát, illetve hát az idegenvezetést. And I'm offering you 2 roles of Bosnia. If you are working only from the foundation, 2 szerepben is tud így Boszniának dolgozni. You don't have time to work and show the people the other parts. Hát igen, így van, tehát hogyan mondjam.
Tehát, hogy igen, hogy két szerepben is tud akkor így működni. Történelmet is tudja itt tanulmányozni, és idegenvezetést is tud intézni az emberek számára. So it doesn't fulfill me anymore. I want to expand. This was not anymore the interesting of me. But how do you mean by... Look, you're always in a small circle, and I want to spread the circle. Hát eddig egy kis körben dolgozott, most meg akkor egy nagyobb körben tud dolgozni. Ki tud terjedni. Lots of the groups that I'm guiding. Az a sok csoport, akit ő vezet. They spend 1 or 2 days in Visoko. 1-2 napot van. The 3rd day and the 4th day we are in the south. A 3. vagy 4. napon a déli részen vannak. In the east and the west, on keleten, nyugaton, más helyeken. So I combine different places to see Bosnia. Így össze tudja kombinálni, hogy különböző helyekre ellátogassanak Boszniában. Mit javasolsz te azon a területeken kívül, most van a fejedben, mit érdemes megmutatni? What do you recommend for the next trip? What it is worth to represent? Everything. New places. Everything. Mindent. Simply, I will send him a PDF program. Majd küld egy PDF-et. And he can say his wish. És akkor elmondhatod a kívánságaidat, és akkor ő összekombinálja, összeállítja. The trip or the programs. Yeah, whatever. He can say, you can say we want to visit the pyramids, but I can another plan with another things and combine all. Meg tudja mutatni a piramist is, de össze tudja kombinálni más helyszínekkel, amit szeretnétek. Including the hotel and everything. I just discussed with Miklos. The only thing what you need to do is to find the transportation from Hungary to Bosnia, and I will fix. Csak kell egy cég, ugye egy buszos cég, aki elvisz benneteket Boszniába. Érdekes kérdést teszek föl nekem, mert An interesting question. Magyaroknak ez fontos kérdés. It is a question for the Hungarian. A magyarok pontosan tudják, hogy az a vallás, ami itt van nálunk, az nem a mi vallásunk, nem az eredeti. Hungarian exactly know that the religion what is here is not our religion. It's not our own Catholic religion. Is not our own religion. Teremtői vallásunk volt, tehát itt teremtővel. We have a creating religion, direct connection to the Creator. Sun religion. A területen mi lehetett a legősibb vallás, de inkább azt mondom, hogy az elfogadott az ott lévő lakóknak. Szerinted mi lehetett? Tehát most nem muszlim, nem iszlám, nem semmi, nem katolikus. Country in Bosnia, what can be the most ancient, several 10,000 years, what is the eldest religion in your country? Not Islamic, not Ottoman, the Bogomils. The Bogomils. And before Bogomils? Stone Age. Stone Age. Totem vallás esetleg a kőkorszakból. Sun religion? Religion of sun, admiring sun. Yeah, this is why we have the results of the sun, the spirals of the universe, the planets and everything. Hát akár lehetett. Amikor ott a Agudban megtalálták a követ, ahol vannak az írások, amire azt hitták, hogy óangol runa. In one of the tunnels, a very big stone can be found with the craving, K1, right? The K1. K1. What does it refer to? Can it be referred to the very ancient religion? We have a stone with runic letter. Runic letter, yes, we have a stone and we call it proto-runic letter because proto-runic letter, the oldest proto-runa betűk. Yeah, because the age of the stone, it's dated between 5,500 and 7,500 years in the past. We found organic material. We sent it for the radiocarbon dating. Találtak szerves anyagot, elküldték vizsgálatra. 7,500 years is all this organic material. 5000 év, több mint 5000 éves eredményt adott a vizsgálat. This is why we give him the name proto-runic letter. Ezért adták, az nem runa írás, hanem proto, tehát a runaírás előtti korszaknak nevezték. Maybe. So this is why also I show the picture. I create apartment because lots of people they want to have private guidings. You know, and I was wasting the time to bring them to the hotel or something, and now I make it easy if I have. But not big group, but only for a few people. It's for 5 people. But if I have 5 people, they can sleep at my place. I have apartment, and then we travel for a small group.
But also you can have 14-15 people, but I bring them in the hotel. And then we make with smaller groups. Hát felajánlotta ugye, hogy 5 embert ő is el tud szállásolni, illetve hát segít a szállások között így a szállításban, hogyha akár egy kis csoportról van szó. Some places that I am offering to visit, they are only available with small car and with vans. Kis autó, vagy egy ilyen kis furgon is a rendelkezésre áll. Because we don't have this infrastructure. Hát infrastruktúrájuk nincs ahhoz, hogy nagy buszt lássanak el, de ilyen kicsi csoportoknak tudnak segíteni. Another question? De fáradtak. You are tired. Can you imagine that the whole field, the whole area... Azt hogy mondják angolul. Slovakian part and the Carpathians, Transylvania, Serbia, yeah. The Croatian part. Couldn't it be a common area? Because everything is the same in these areas. Could be. This is why we have the Todor Vinča culture. Todor Vinča culture. Todor Vinča culture. Could be. Ja. Yeah. Na, ezért mondtam, nekem kulturális tudásom. Could be. Yeah, there. Yeah. Could be. We say it could be. But we need to find more evidences, more proof. Hát ez azért több bizonyíték meg kellene. Everything has been found, but it was hidden. This is why I'm saying when you come to Bosnia, he's going with me to the museum. Azért mondja, hogy ha eljöttök, akkor we have the best exhibition in the area of the Stone Age time. Akkor a múzeumba is elvinne benneteket, mert ott van olyan kiállítás, ami pont ezt a kőkorszakot mutatja be. Is there meteorite? In the museum. In the museum. Is it still there? A black meteorite. Is it still there? There are a couple of them that van egy pár. Yeah. Fáradtak már. Thank you very much. Mi köszönjük. Thank you. Aztán.